emberek! Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. It's a pleasure to be here. Rendkívül nagy öröm számomra, hogy itt lehetek. It's an honor to be with you. Nagyon nagy a megtiszteltetés, hogy itt vagyok. Because you are in the top 10% in our society. Mert a társadalmunknak a felső 10%-át képviselitek. It's only the top 10% who come to these conferences. Csak a felső 10% jön ilyen rendezvényekre. And many of you have come a long way. És sokan közületek nagyon messziről jöttetek. So I promise you this will be of great value to you. Ígérem, hogy a végén azt fogjátok látni, hogy megérte az utat. When I was a young man, I went to other seminars. Amikor fiatal ember voltam, és ilyen szeminárokra jártam, and I would sit there to take notes. Ültem és szorgosan jegyzeteltem. And I would listen to a speaker for 3 hours. 3 órán keresztül figyeltem, hallgattam az előadót. And I would not have written anything down. És egy szót nem írtam igazán. Because there was no content. Mert egész egyszerűen nem volt tartalom. There was entertainment, but no ideas. Szórakoztatás igazán tartalom nélkül. So I decided that if I ever gave a seminar, I would give lots of ideas. Akkor döntöttem el, hogy ha én vala előadni fogok, akkor sok-sok ötletet fogok adni. I was speaking in Helsinki 2 days ago. 2 nappal ezelőtt Helsinkibe jártam. And my client said he took 8 pages of notes. Az ügyfelem dicsekedett, 8 oldalnyit jegyzeteltem, Brian. And that's what I hope to happen for you. Nagyon remélem, hogy ugyanez lesz veletek is ma. Who is the most important person in this room? Ki a legfontosabb ma ebben a teremben? You are the most important person in this room. Ti vagytok ma a legfontosabbak ebben a teremben. It is the entrepreneurs and the small business people who are the engines of growth. A vállalkozók, a kisvállalkozók azok, akik a növekedésnek az igazi motorjai. Throughout the world, whenever small business people are prosperous, the society is prosperous. Világszerte mindenütt, ha a kisvállalkozónak jól megy, akkor minden jól megy, a gazdaság is. And as you get better and better, the whole society gets better and Egyre better. erősödtök ti, ugyanúgy erősödik és javul a társadalom is. It is you who creates all the jobs. Mert ti vagytok az, akik munkahelyeket teremtetek, And you create all the hopes for the future. reményt a jövő számára. So you are the most important people here. Ezért ti vagytok ma itt a legfontosabbak. And this is an interesting discovery. Ez egy nagyon fontos felfedezés egyébként. How important you feel you are determines the quality of your life. Az, hogy mennyire fontosnak érzed saját magadat, ez befolyásolja az életminőségedet. When you think of yourself as important and valuable, Saját magadra fontosként és értékesként tudsz tekinteni, you like yourself more. akkor sokkal jobban fogod megbecsülni és szeretni magadat. And the more you like yourself, the more you like other people. Minél jobban szereted magadat, annál jobban kisugárzik a szereteted másokra. And the more you like other people, the more they like you. Minél jobban szeretsz másokat, annál jobban fognak ők is szeretni. And they want to work with you and they want to be in business with you. És így akarnak majd veletek együttműködni, így akarnak majd veletek vállalkozni. There's a direct relationship between how much you like yourself and how successful you are in life. Közvetlen összefüggés van tehát aközött, hogy mennyire értékeled magad, és aközött, hogy mennyire sikeres vagy. There's a direct relationship between how much you like yourself and what kind of goals you set. Közvetlen összefüggés van aközött, hogy mennyire szereted magad, és mekkora célokat tudsz megfogalmazni magadnak. And how much you persist. És hogy mennyire vagy kitartó végül. And how much you achieve. És hogy mennyit érsz végül el. And how happy you are. És hogy mennyire vagy boldog. So here's an interesting discovery. Úgyhogy egy érdekes megállapítás. The way you talk to yourself determines how you feel. Az, hogy saját magaddal hogyan beszélsz, az meghatározza azt, hogy hogyan fogsz, milyen lesz a hangulatod. And if you say the words, I like myself, Ha azt mondod magadnak, hogy igen, szeretem magam, your self-esteem goes up. akkor ettől nő az önbecsülésed. So say these words. Úgyhogy mondjuk, Say, I like myself. szeretem magam. That was in Hungarian. Say it like you mean it. Say, I like myself. Mondjuk úgy, hogy szeretem magam. Szeretem magam. Wonderful. When you get up in the morning, say, I like myself. I like myself. I like Reggel, amikor myself. kikelsz az ágyból, mantrázod, szeretem magam, szeretem magam. When I first learned this, I would say it to myself 50 times a day. Amikor először elkezdtem naponta 50-szer elismételtem magamnak, And the most important quality for success in our business is self-confidence. a siker legfontosabb biztosítéka ebben a vállalkozásban az biztos, hogy az önbizalom. And the foundation of Az self-confidence önbizalom alapja pedig
is self-esteem. az pontosan az önbecsülés. So the more you like yourself, the more confidence you have. Minél jobban szereted át magad, annál nagyobb lesz az önbizalma. The more you like yourself, the more energy you have. Minél jobban szereted magad, annál energetikusabb leszel. So every morning when you get up, talk to yourself positively. Reggel, ha fölkeltek, pozitívan beszéljetek magatokkal. I like myself, I like myself, I like myself. And what you will find És azt fogjátok tapasztalni, is that the more you like yourself, the more successful you'll be at every part of your life. hogy minél jobban szeretitek magatokat, annál sikeresebbek lesztek bármibe is, bármit is csináltok. Now, everything that happens in life affects your self-esteem in some way. Bármi, amit az életben csinál az ember, az mindig kihatással van így vagy úgy az önbecsülésére. It either raises or lowers your Vagy self-esteem. erősíti, vagy gyengíti azt. And I call self-esteem mental fitness. Az önbecsülést én valahol a szellemi, a mentális fitness kategóriájába sorolom. And throughout today and tomorrow, I'm going to be giving you tools and ideas that you can use to Ma, feel. holnap pontosan ehhez fogok nektek eszközöket adni, hogy mentális jólétetek, fitnessetek erős legyen. So you can feel wonderful about yourself. Hogy aztán végén mindenki valóban nagyon jól érezze magát, szeresse magát. We are going through an interesting economic time today. Nagyon fontos, érdekes gazdaság szempontjából érdekes időket The élünk. economy is not very good. Hát mondjuk azt, hogy nem túl rózsás a gazdasági helyzet. There's problems all over the world, Világszerte problémák, except maybe in China. talán Kínában egyedül, nem? But in Europe and America, Tehát az Egyesült Államokban, Európában we have problems. mindenféleképpen problémáink vannak. Now what we know is that the economy is always fluctuating. Azt tudjuk, hogy a gazdaság az mindig hullámzik. And sometimes it goes down and sometimes it goes up. Néha van lent benne, és vannak hullámvölgyek. But it never stays the same. Viszont azt tudjuk, hogy soha nem konstans. And it never stays down forever. És soha nem végig lent van a hullámvölgy. Here's some good news. Akkor mondom a jó hírt. More people are going to earn more money in the years ahead than at any other time in history. Az elkövetkező években sokkal több ember sokkal több pénzt fog keresni, mint eddig tette bárki a történelem során. And more people are going to earn more money in this business than Sokkal any több other ember time. sokkal több pénzt fog keresni ebben az üzletágban, mint And eddig tette. and you should decide to be one of those people. Ti meg döntsétek el, hogy közéjük akartok tartozni. How many people here would like to double their income? Hányan szeretnék megduplázni a bevételeiket? If I show you how to do it, would you give it a try? Ha megmondanám, hogy kell csinálni, akkor If I give you some specific proven techniques, would you give them a try? ha specifikus, prudens, óvatos technikákat osztanék meg veletek, megpróbálnátok elérni ezt? Say yes. Well, that's a funny question. Mert ez egy érdekes dolog. Because do you know how often someone tries on a new goal before they give up? Tudjátok, hogy hányszor próbálkoznak az emberek egy új cél elérésével, és adják, mielőtt feladják? The average is less than one time. Általában egyik sem jutnak el a próbálkozásokkal. Because most people give up before they try even once. A legtöbb ember már azelőtt feladja, hogy legalább egyszer megpróbálta volna. So, if I give you some good ideas, I'm just going to ask you one thing. Jó ötleteket mondok nektek, akkor egyetlen egyet kérek. Try these ideas. Próbáljátok ki. They are guaranteed to work. Garantáltan működni fognak. I speak to people all over the world. Világszerte beszélek emberekhez. Some of them double their income in as little as 30 days. Vannak olyanok, akik 30 nap múlva már dupláját keresik. They've been working for 10 or 15 years, 10-15 éve dolgoznak, and they double their income in 30 days. és aztán 30 nap alatt de megduplázzák a Just by doing bevételeiket. small things differently. Csak azért, mert apróságokban változtattak. Now, I've spent more than 10 years working with company owners, 10 éve dolgozom vállalat tulajdonosokkal. teaching them methods and techniques Tanítom nekik a módszereket, technikákat, to increase their incomes rapidly. amelyekkel gyorsan tudják megnövelni a bevételeiket. And they tell me, Chandler tells me that you are some of the smartest people in Europe. Azt hallom, azt tudtam, azt hallottam, hogy a legeslegokosabb emberek jöttek ide ma el Európába. Is that correct? Ez ugye igaz? So you can learn a lot of good ideas in a short time. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy nagyon rövid idő alatt nagyon sok mindent be tudtok majd fogadni jó ötletet, So I'm not going to waste any of your time. úgyhogy nem is pocsékolnám az I'm időtöket. going to give you a lot of ideas. Sok-sok ötlet következik. Now here's a question. Kérdés.
What is the most important and highest paid work that you do? A legfontosabb és a legjobban fizetett munka, amit végeztek. When I first heard this question, I did not know the answer. Hallottam a kérdést, én sem tudtam a választ rá. The answer is thinking. Mert a válasz az az, hogy a gondolkodás. Thinking is the most important and highest paid work that you do. A gondolkodás a legfontosabb és a legjobban megfizetett tevékenység, amit végeztek. And it's for a specific reason. És ennek egy specifikus oka is van. And the word is consequences. Következmények, konzekvenciák, ez a kulcs szó. Many years ago, I was asked to design a program on time management. Sok-sok évvel ezelőtt arra kértek, hogy egy time management, időmenedzsmenttel kapcsolatos programot tervezzek. And I said, of course. Azt mondtam, persze, semmi gond. And then I sat down and realized that I did not know a lot about time management. Rá kellett jönnöm, leültem, rá kellett jönnöm, hogy Isten igazából nem tudok én sokat erről. So I began to read books and listen to programs. Utána olvastam, programokat hallgattam meg. I attended 6 full-day time management seminars. 6 egész napos szemináriumot ültem át végül a témában. And took notes. És jegyzeteltem. I bought 10 time management systems. 10 különböző rendszert, terméket vásároltam meg. And after 6 months, I put material all together in a special way. 6 hónap elteltével érett össze ez az egész. And I created an audio program on time management, which became the best-selling in the world. Létrehoztam egy time management, időmenedzsmenttel kapcsolatos hangprogramot, audioprogramot, amely a világon a legtöbbet eladott program lett. And in my research on time management, I came across this idea of consequences. Témával kapcsolatos kutatásaim, keresgélésem során jött velem szembe ez az egész gondolat, a konzekvenciák, következmények. And here's what I learned. És a következőt szűrtem le. Something is important if it has big potential consequences. Valami csak akkor fontos, ha igazán nagy következmények járnak vele. Something is unimportant if it has low or no potential consequences. Valami nem fontos, jelentéktelen, ahogy magyarul mondjuk, hogyha nincsenek, nem járnak vele nagy következmények, konzekvenciák. And thinking has the biggest consequences of all. A gondolkodás pedig elsöprő módon a lehető legnagyobb következményekkel jár. The quality of your thinking determines the quality of your A decisions. gondolkodás minősége határozza meg a döntés minőségét. And the quality of your decisions determines the quality of your actions. Az pedig a cselekvés minőségét. And the quality of your actions determines the quality of your results. A cselekvés pedig elvezet az eredmények minőségéhez. And the results that you get determine the quality of your life. Az eredmények minősége meg végső soron meghatározza az élet minőséget. Now, what is the difference between highly paid people and average people? Mi a különbség a jól fizetett, magasan fizetett és az átlagosan megfizetett emberek között? We used to think it was because highly paid people were more intelligent. Régen azt gondoltuk, hogy hát az előbbiek azok intelligensebbek. But it's not true. Ez nem igaz. Highly paid people do things of big potential consequences. A jól fizetett emberek olyan dolgokkal foglalkoznak, amiknek jelentős konzekvenciái vannak. They do things that are more valuable and important. Olyan dolgokkal foglalkoznak, amik értékesebbek, fontosabbak. And average people do things of low value. Átlagos emberek pedig az alacsonyabb értékű. They do things of no consequence. Kisebb következményekkel járó kérdésekkel For foglalkoznak. example, Például, if you read a book that can help you, that has big potential consequences. ha egy olyan könyvet olvastok, amiből tudtok tanulni, annak jelentős kihatásai, következményei vannak. Many people's lives have been changed by reading one book. Nagyon sok ember életét változtatta meg egyetlen egy könyv elolvasása If is. you come to a meeting like this can have big potential Ha consequences. eljöttök egy ilyen találkozóra, annak is jelentős következményei lehetnek. You can learn things that can change your whole life. Olyan dolgokat hallhattok, tanulhattok, ami az egész életeteket But if you megváltoztatja. sit at home and watch television or read the newspaper, it has no consequences at all. Az otthoni csörgésből, a tévézésből nem sok következmény származik. Now, here's an interesting discovery. Egy érdekes megállapítás. Everything that we do is a result of habit. Bármi, amit csinálunk, az szokás eredménye. And top people have good habits. A magasan pozícionált embereknek jó szokásaik vannak. They have the habit of working on things that are valuable. Mert szokásukká vált, hogy olyan dolgokkal foglalkoznak csak, amiknek értéke van. And average people have the habit of doing things of low value. A hétköznapi embereknek pedig szokássá vált, hogy az alacsonyabb, kevésbé fontos dolgok kötik le őket. And that's why some people earn 10 times as much as others.
Ezért van az, hogy egyesek 10-szer magasabbra jutnak. Because they're always doing more valuable things. Mert mindig csak az értékesebb dolgokra And it koncentrálnak. becomes a habit for them És to egy always idő múlva beléjük ivódik, szokásukká válik. And so consequences is the most important thing in life. Tehát a legfontosabb dolog az életben, tehát a következmények, konzekvenciák. Your rewards will always be determined by your results. Az ismerésetek mindig az eredményetek alapján történik majd. They did 50 years of research at Harvard University. 50 évnyi kutatás a Harvard Egyetemen. Why is it that some people move up rapidly in the course of their lifetime? Arra vonatkozott, hogy miért van az, hogy egyesek gyors karriert futnak be az életükben. And they found one quality of top people. Egyetlen egy közös tulajdonságát találták ezeknek az embereknek. Top people think long term. Ők hosszú távon gondolkoznak. They think what is going to happen in 5 or 10 years. Arra gondolnak, hogy 5-10 év múlva mi fog történni. They think about big potential consequences. Nagy potenciállal bíró következményekkel foglalkoznak. Average people only think about what they are doing today. A hétköznapi emberek csak a mának élnek. And having fun and pleasure today. Arra koncentrálnak, hogy ma jó legyen. We call average people seek immediate gratification. Mert azonnali örömökre vágynak. But top people are willing to work hard today to enjoy a great life in the future. De a magasan pozícionált emberek pontosan a jövőbe tekintenek azért, hogy a jövőjük legyen szép. So you are all top people. Ti azonban itt mindannyian az utóbbi magasabb emberek kategóriában. Because you are thinking long term. Mert hosszú távon gondolkodtok, Because you are doing things that have big potential consequences. mert olyan dolgokkal foglalkoztok, amelyekben óriási lehetőségek vannak. Now here's another question for you. Egy másik kérdés akkor. What is your most valuable asset? Mi a legfontosabb, a legértékesebb eszközötök, tárgyatok? What is your most valuable financial asset? Mi a legértékesebb, pénzügyi szempontból legértékesebb And when I first heard tárgyatok, tulajdonságotok? And when I first heard this question, I didn't know the answer. Hát amikor először kérdeztek, én sem tudtam. And then I found out. Aztán rájöttem. Your most valuable financial asset is your earning ability. A legfontosabb pénzügyi tulajdonságotok, eszközötök az a keresési It's képességetek. your ability to earn money. Az a képesség, amivel, ahogy magyarul mondjuk, pénzt tudtok csinálni. It's the total of all your knowledge and all your skills Minden tudás, minden képességnek a szummája. and all your education and all your experience. Az összes évnyi tanulás, az összes évnyi tapasztalat szummája. All come together today to It's equal your earning ability. Összejön és egyé válik, ez az, amire azt mondjuk, hogy a pénzkeresési Now, képességetek. economists call this your earning power. A közgazdászok szerint ugye ez a kereseti erő. Like a machine, it's your power to earn money. Egyféle gép, ugye, amivel megy előre. Now, an asset, by definition, can be increasing in value or decreasing in Egy value. eszköznek per definíció vagy nő, vagy csökken az értéke. In other words, you can be increasing your earning ability Tehát every year. évről évre lehet, hogy tudjátok növelni ezt a keresési képességeteket. Even every day and every week. Sőt, évről évre, napról napra, hétről hétre. So here's what the studies show. A kutatás, amire beszéltem, azt The mutatta. average person, the bottom 80%, Az átlagos, ugye az alsó 80% work to learn how to do their job in the first year, az első év során dolgozik azon, hogy megtanulja a feladatait a munkakörében, and then they level off and they never improve. aztán elérnek egy szintre, és ott kitartanak életük végéig, nem változnak. The average person, 10 years after they begin work, 10 évvel a munkába lépésük után az átlagos emberek is no better than 1 year after they begin work. semmivel sem másabbak, mint voltak egy évvel a munkába lépés után. They don't read, they don't learn, they simply stay the same. Nem olvasnak, nem tanulnak, kitartanak itt ezen a szinten. This is one of the biggest problems in our world today. A mai világunknak egyik legnagyobb problémája ez. Average people worry about money all the time Hétköznapi emberek megállás nélkül a pénzen aggódnak. because their earning ability is flat. De azért, mert a kereseti képességüket is szinten tartják. Now, the top 20%, Azonban a 20%, a felső 20%, according to the studies, a kutatás szerint are continually learning new things. folyamatosan tanul új dolgokat. They're upgrading their skills. Folyamatosan frissíti, upgrade-eli, ahogy mondják a And képességeit. their earning ability goes up an average of 11% each year. És átlagosan 11%-kal évről évre növelik a kereseti képességüket. They've done some wonderful research.
csodálatos kutatást végeztek, and they've looked at why it is that some people earn much more than other vizsgálták, people. hogy miért van az, hogy egyesek sokkal többet keresnek, mint mások. They start their careers like this. Karrierüket elkezdik. Every year, about 1.5% of the population begins work for the Évről first évre time. kb. 1,5% a lakosságnak az, aki munkával él. And it's very much like a marathon. És hát nagyon olyan, mint egy maratonfutás. And everybody lines up at the starting line Odaáll ugye of work. a rajtvonalra, ugye ez most a munkába lépés című rajtvonal, And then they begin their work life. és aztán elkezdik futni az életet. And over the next few years, some people get way ahead. Elkövetkezendő néhány évben néhányan nagyon-nagyon előre futnak. And the 80%, the majority stay in the center. A 80% a peloton, az ugye ott marad valahol a között. And some people fall way Míg behind. mások pedig teljes mértékben lemaradnak. So they said, why do these people get so far ahead? Azt kérdezték tehát a kutatók, miért van az, hogy ők annyira előre jutnak? They just did a study of top executives last year. Tavaly évben készült egy top menedzserekkel, vállalatvezetőkkel egy kutatás. They found that the senior executives Azt of big companies tapasztalták, hogy nagy cégeknek a vezetői earn an average of 271 times the average of the people in their company. átlagosan 271-szer többet keresnek, mint a hétköznapi átlagos dolgozók a cég. How is this possible? Hogyan They lehetséges? start at the same place in life. A rajtvonal ugyan ott volt az életben. The gun goes, bang. Mindenkinek egyszerre dördült el a rajtpisztoly, Everybody starts running. mindenki ugyanúgy kezdett el futni. 20 years later, someone is earning 100 or 200 times as 20 much. évvel később valamelyik közülük 200-szor többet keres, mint a másik. How does this happen? Ez hogyan tud They lenni? found the answer. És rájöttek, hogy mi a válasz. This is some of the most important information A you'll ever lehető hear. legfontosabb információ következik eddig. First of all, they went back to the beginning and they read their school Először records. is persze megnézték a kezdeteket, ki hova járt iskolába, mit tanult. And they found at the beginning of the Azt race, tapasztalták, hogy a munkában, a verseny elején everyone was very much the same. mindenki nagyjából egyenlő esélyekkel indult, és egyenlő volt. Some people had better grades in school, some people had poor grades in school. Voltak, akik esetleg jobb tanulók voltak, rosszabbak az iskolában. But some of the people with poor grades in school got way ahead in De life. érdekes volt, hogy a rosszabb tanulók közül volt néhány, aki elő volt. Some people with excellent grades in school were only average. Akik pedig a tanárkedvencei voltak iskolában, pedig valót voltak középtány. What was the secret? Akkor mi a titka az egésznek? And they call this deliberate practice. És gyakorlatilag megfontolt gyakorlatnak, gyakorlásnak nevezték el. The people who got ahead had one simple strategy. Egyetlen egy stratégia vitte azokat előre, akik ott elő voltak. At each stage in their career, they would ask a question. Napról napra ők föltették a kérdést. What skill will help me the most today Mi lesz to az increase my earning a ability? képességem, ami ma nekem segíteni fog abban, hogy növeljem a lehetőségét. They would ask their boss or their coworkers. Megkérdezték mondjuk a főnökeiket, megkérdezték a They munkatársaikat, would look at the top people. nézték, figyelték They a say, vezetőket. what one skill will help me the most at this time to move ahead? Mi az az egy képesség, amivel most a legnagyobbat tudnék előrelépni? This is one of the greatest success strategies you'll ever hear. Egyik legfontosabb sikerstratégia ez. As you can imagine, there's a ladder of success. Képzeljük a sikert mondjuk egyféle létraként. And you want to climb this ladder of success so you earn more and more money. És hogy mászunk föl, úgy keresünk rajta egyre több pénzt. Every step on the ladder is a new skill. Minden új létrafokra gondoljunk úgy, mint új képesség. And the skills come in order, one after another. Ezek a képességek egymást követik egyébként egyféle So rendben. you don't try to learn many skills, you focus on learning one skill. Az ember a létrán csak egyetlen egyet akar lépni, tehát egy képességet akar elsajátítani. One skill that can help you the most today. Azt az egyet, amivel ma tud előre jutni a legtöbb. So here's an exercise. Csináljuk a következőt. This is my magic wand. Ez itt az én varázspálcám. And I can wave this magic wand and create miracles. Én csodát tudok tenni, ezzel varázsolni tudok. So imagine I could wave this magic wand over you. Mondjuk azt, hogy meglengetem a varázspálcám, And overnight, you would become excellent at one skill. máról holnapra egyetlen egy képességbe, de kiugróan jók lesznek. If you could be absolutely excellent at one skill, Ha egyetlen egy dolog lenne, amiben hihetetlenül jók lennétek,
Which one skill would help you the most to double your income? Melyik lenne az, amitől megduplázhatnátok a bevételeiteket? What one skill Mi az would az help egy you the most to képesség? double your income? Mi az az egy képesség, amivel a leginkább, a legnagyobbat lehetne elérni? Now, you always know the answer to this. Ugye a választ mindig tudjuk rá. Maybe it's the skill of recruiting new people. Lehet, hogy esetleg az új munkatársak bevonása. Maybe it's the skill of motivating people to build their business faster. Annak a képessége. Esetleg az, hogy jobban motiváltok másokat arra, hogy építsék az üzletet. Maybe it's your personal selling skills. Elképzelhető, hogy a saját képességeitek az But at every stage of your life, there's one skill that can help you more than any other skill. Az élet minden napján mindig egy képesség van, ami az összes közül And you have to be clear about that skill. De ezt kell Krisnány tisztán látnod. And then working on that skill every day. Dolgozni azon nap után. So I'm going to ask you to do an exercise. Akkor most egy gyakorlat. Turn to the person next to you. Forduljatok a mellettetek lévőhöz. And tell them the one skill that could help you the most to double Tudjátok your a income. fülébe, hogy mi az az egy képesség, ami... Turn to the person next to you. Jó, mondja. What one skill? Mi az az egy képesség? If you can be excellent at it, Hogyha kiválóak lehetnétek benne, would help you the most to double your income. ami a legtöbbet segítene nektek abban, hogy megduplázzátok, meg kétszerezzétek a bevételeket. Tell the person next to you. Mondjátok meg a mellettetek lévőnek. Csak így. Rosszul gondoltam. Talán a motiváció. Neked az előadó képesség. Ez olyan, hogy napig fel kell, csak így be vagy. Ahhoz, hogy Inkább ez. megtalálsz a pénzemet, ami bejöjjön, és valószínűleg most a marketing. Ez van Szabó Péter. Now everyone knows the answer. Ugye most már mindenki tudja a választ. And this is the most important insight you can have. És ez a legfontosabb betekintés. You climb the ladder of success one skill at a time. Mert képességről képességre mászunk azon a létrán. And here's another great discovery. Egy másik felfedezés, All business skills are learnable. minden üzleti képesség tanulható. You can learn any skill you need to learn. Bármilyen képességet elsajátíthattok. What you do is you be clear about the skill, Lássátok egyértelműen, hogy miről van szó, and then you work on that skill. és aztán dolgozzatok rajta. And you will master that skill. És higgyétek el, hogy el fogjátok sajátítani. And then what you do? Aztán mi következik? Then you ask the question again. Jön megint a kérdés. If I could wave a magic wand and be excellent at one more skill, Ha én varázsolhatnék, és még egy képességben lehetnék kiváló, what skill would help me the most to increase my income? mi segítene nekem abban, hogy a legnagyobbat növeljem? And then you begin climbing the ladder of success, one skill at a time. Így indultok el a siker létráján, képességről képességre. If you ever stop climbing the ladder of success, then your income levels off. Ahol megálltok a létrán, ott áll be a keresetetek. We live in the information age. Az információ korában élünk, The key to the future is new skills. az egész jövő kulcsa az új képességekről. So here's another exercise for you. Egy másik kis gyakorlat. Every year, at the beginning of the year, I make a resolution. Minden év elején van egy elhatározásom. And the resolution is to make this year the best year of my life. Én pedig azt határozom el, hogy ez életem legjobb éve lesz. So I want you to make the same resolution. Szeretném, hogyha ugyanezt ti is megtennétek. Make a decision that 2013 is going to be the best year of your life. Határozzátok el, hogy 2013 lesz az életetek legjobb éve. So here's the question, Kérdés, and it requires thinking. és gondolkodást igényel. What would have to happen for this year to be the best year of your life? Mi kell ahhoz, hogy aztán ez az év tényleg az életetek legjobb éve legyen? If this was your very best year, what would you achieve? Ha tényleg ezt hívnátok életetek legjobb évének, akkor abban mit érnétek el? So I want you to imagine that it is now December 31, 2013. Játsszuk azt, hogy 2013. december 31-én vagyunk, And the year is over. vége van az évnek, And this has been your best year. és a legjobb évetek van magatok mögött. What happened? Mi történt? How much did you earn? Mennyit kerestetek? What has happened in your life? Mi történt az életetekben? What kind of home do you live in? Milyen a lakásotok, amiben éltek? What kind of car do you drive? Milyen autóban aludtatok? What is your family life like? Milyen a családi életetek? This has been your best year. Mert ugye a legjobb évetek volt. Now here's another thinking tool. Egy másik gondolkodás segítő eszköz. Imagine that this has been the best year of your life. Képzeljük el, tehát, hogy a legjobb évünk volt,
And you say these words. És a következőket mondjuk This magunknak. was the best year of my life because I did these things. Ez az év azért volt a legjobb az életemben, mert a következőket tettem. What actions would you have taken to make this the best year of your life? Milyen lépések, cselekedetek vezettek el oda, hogy a legjobb évetek lett? What new skills would you have Milyen új learned? képességeteket tanultatok? What new actions would you engage in on a regular basis? Mi az a rendszeres tevékenység, amit folytattatok? So keep asking. This has been my best year because I did these things. A kérdés tehát így szóljon, hogy a mondat. Ez az év azért volt a legjobb évem, mert ezt és ezt és ezt csináltam. And write them down. Ja, és írjátok le. Now here's one more exercise. És akkor még egy gyakorlat. And if you're here with your husband or wife, this is a good exercise for you. Ha eljött esetleg veletek a feleségetek, férjetek, akkor külön jó lesz a gyakorlat. You project forward to December 31, 2013. Tehát 2013. december 31-ét írunk. And you say, I did not achieve my goals this year. Hát, idén nem értem el a céljaimat. It was not a good year Ez nem volt egy jó év, because I didn't do these things. mert a következőket mulasztottam I el. failed to do these things. A következőket nem cselekedtem meg. And as a result, I did not achieve my goals. Ezért nem értem el a céljaimat. So now you have three lists. És akkor most 3 listátok van. One list is everything you would have achieved if it was a great year. Az egyik lista arról szól, hogy minden, amit elértetek volna, ha ez egy jó év lett volna. The second list is everything you would have done to make it a great year. A második lista az, hogy mindent, amit megtettetek volna azért, hogy egy jó év legyen. And the third list is the things that you failed to do, so you didn't make it a great year. A harmadik pedig az a lista, amit elmulasztottatok, és ezért nem lett egy jó And év. then, for the rest of the year, do more of the right things and don't do any of the wrong things. Így aztán egyértelmű, hogy mi az a lista, amiből többet kell cselekedni a következő évben, és mi az, amiből nem. Now, your earning ability is your ability to get results. A keresési képességetek, az eredményképességetek. And in our life, results are everything. Az életünk pedig csak az eredményekről szól. So here's the question of the leader. Tehát akkor itt van a következő And, kérdés. and the top person, yourself, asks this question all the time. Minden nap fölteszi ugye a top ember saját What results are expected of me? Tőlem milyen eredményt várnak el? Of all the results that you could get, what are the most important results? Az összes eredmények közül mi a legfontosabb? What are the most important results that would help you to achieve your most important goals? Mi a legfontosabb eredmény, amivel a legfontosabb céljaitokat el tudjátok érni? So here's another question. Újabb kérdés. Is what is your most precious resource? Mi a legdrágább, a legfontosabb erőforrásotok? And your most precious resource is your time. Ez az időtök. It's the only thing you have. Az egyetlen dolog, ami a Now, kezetekben. when we start off in life, we have lots of time and no money. Amikor elindulunk az életbe, időnk doszt, pénzünk semmi. If you're smart, as life goes on, you use up your time, Okosak vagyunk, és hogy haladunk előre az életben, you trade your time for money. az időnket egyre inkább a pénzünkre fordítjuk. And you hold on to the money. És de persze a pénz az, amit meg... And as you get older, you'll have less time, but you should have lots of money. Ahogy öregszetek, végül az lesz, hogy időtök kevesebb, viszont pénzetek sok. The worst thing of all is to get older and have no time and no money. Hát a legdurvább az, amikor öregen ott vagy, se pénz, se idő. So your most precious resource is your time. Ezért van az, hogy a legfontosabb erőforrásotok, a legértékesebb az időtök. So what is the best investment of your time and your money? Mibe lehet a leginkább fektetni, mibe kell a pénzeteket és az időtöket? And the answer is to increase your earning ability. A válasz pedig az, hogy a keresési képességeteket erősíteni. 100% guarantee. 100%-os garancia. When you invest money in yourself, you increase your earning ability and you go up the ladder faster. Minden magatokra fordított idővel sokkal jobban erősítitek ezt a képességeteket, és haladtok azon a létrán. A couple of months ago, a journalist was interviewing Warren Buffett. Néhány hónappal ezelőtt egy újságíró egy interjút készített Warren Buffett-tel. Now Warren Buffett is 83 years old. Hát ő ugye 83 éves már. He started his business with $2,000 in 1963. 63-ban kezdte, $2000 a zsebében. And he had a simple strategy. Egy nagyon egyszerű stratégiát követett. First he invested
well until he had some money. Először csak addig fektetgette be a pénzt, míg a befektetéséből lett több pénze. And then he would buy a company which he felt was not operating efficiently. Aztán pedig megvett egy olyan céget, vállalatot, ami szerinte nem működött elég hatékonyan. And he would improve the operations of that company. És felfuttatta annak a cégnek a működését. So it generated profits. Hogy aztán az nyereségessé váljon. Sort of like a fire hose. Egy kicsit olyan, mint egy tűzoltó tömlő. And he would take those profits and buy another company. Fogta a profitot ebből a cégből, elment, vett egy másik céget. And bring that company so it generated profits. Azt is fellendítette, az is profitot termelt. And then he would take both fire hoses and turn Aztán those már profits két tömlővel and buy ment another tüzet company. oltani egy harmadik cégnél. Today, Warren Buffett's companies are worth $360 billion. Ma a cégei 360 milliárd dolláron vannak He's jegyezve. considered the greatest investor in history. A valaha élt legnagyobb befektető. So they asked him a couple of months ago, Mr. Buffett, what is a good investment today? Szóval kérdezték tőle néhány hónap azért, Buffett úr, mi maga szerint a legjobb befektetés? What advice would you give to people where to invest? Mit tanácsolna az embereknek? Mibe fektessenek? And he said, without hesitating, És gondolkodás nélkül a he következő said, mondta, invest in your own mind. a saját gondolataitokba, eszetekbe, Invest in personal improvement. a személyes fejlődésetekbe. Investing in yourself will give you 10 or 20 times return. 10-szer 20-szoros nagyobb megtérülés van minden saját magadba fektetett The more forinton. you invest in improving your earning ability, Minél the higher több- income you'll enjoy. Minél többet fektetsz be a saját kereseti képességedbe, annál magasabb lesz a kereseted. And remember, your earning ability can be increasing in value or decreasing. És ezt tudjuk, az előbb már mondtuk, hogy ez növekedhet értékében, vagy csökkenhet ez a képesség. And here is the sad fact. Sajnálatos tény azonban, It will automatically decrease in value unless you continually increase it. ha csak nem ápoljátok, gondozzátok, növelitek, automatikusan veszít az Unless értékében. you're continually investing in growing your earning ability, it will become lower and lower. Ha csak nincs egy folyamatos befektetésetek ebbe a képességetekbe, úgy veszít majd folyamatosan az We értékében. do not have a problem with income inequality in our society. A társadalmunkban egyáltalán nem jelentkezik a bevételek egyenlőtlenségének We have a problem problematikája. with skill equality. Mert tudnék, az egyenlőtlenség az a képességekben van. People who are continually increasing their skills are earning more and more money no matter what. Azok, akik képzik, fejlesztik magukat, egyre többet keresnek. And so that is your job. És ez a feladat, ami rátok hárul. So here's a final question. What is the most important part of today? Egy utolsó kérdés, mi a legfontosabb része a mai napnak? And tomorrow. The most important part is what you do afterwards. A mai napból a legfontosabb az, hogy mit csináltok ezután. It's the actions that you take are the most important part of all. Azok a lépések, amiket ezután megtesztek. Some years ago, I spoke to a man working in MLM. Néhány évvel ezelőtt beszélgettem egy emberrel, aki szintén benne volt az MLM-ben. And he was just starting his business. Akkoriban kezdte el építeni az üzletét. Today, he is worth more than $6 billion. A 6 millió, nem akartam félreérteni, 6 milliárd dollárt ér. And I asked him at that time, what is the key to success? Kérdeztem tőle akkoriban, amikor beszéltünk, mi a siker kulcsa? And he told me the key to success is action. Azt mondta, hogy a siker kulcsa a cselekvés. There's a direct relationship between how quickly you take action and how likely it is you'll be successful. A cselekvés gyorsasága határozza meg a siker valószínűségét. He said successful people hear a good idea and take action immediately. A sikeres emberek hallanak egy jó ötletet és azonnal cselekszenek. Unsuccessful people hear the same ideas A sikertelen emberek ugyanazt meghallják, and then they go home and watch television. hazamennek megnézni a sorozatot. And they say that's a good idea. De azt mondják, hogy ez egy jó ötlet, Maybe I will try that someday. ki tudja majd egy nap. And then they go home and watch television. Hazamennek, megjön a sorozat. So there's a direct relationship between how quickly you take action Szóval közvetlen összefüggés van a cselekvés gyorsasága and how successful you'll be. és a sikerességetek között. Now, here's an interesting discovery. Érdekes felfedezés, Is most actions you take don't work. a legtöbb cselekvés, amit az ember csinál, nem lesz sikeres. When you try new things, they don't work the first time. Mert nem minden működik elsőre. Sometimes they don't work the first 5 or 10 times. Sokszor 5-szörre, 10-szeresen működik.
It's like cooking with a recipe in the kitchen. Egy kicsit olyan ez, mint amikor receptből főz az ember. Even if it's a good recipe, it doesn't taste very good the first time. Irtóztatóan jól lehet a recept, lehet, hogy elsőre nem sikerül. Can anyone here ride a bicycle? Van itt olyan, aki tud kerékpározni. Of course. Persze. What happened when you rode your first bicycle? Mi történt, amikor először kerékpárra ültetek? You fell down. Nagy elesketek. Did you lay there and cry? Heverésztetek, bőgtetek, Did you quit? föladtátok, No, you got back up and got on the bicycle. fölpattantatok és tekertetek tovább. And eventually you mastered the skill of riding a bicycle. És idővel megtanultatok kerékpározni. And now you can ride a bicycle all day long. Most pedig gyakorlatilag az egész napot végig tudnátok tekerni, ha kell. The skill of recruiting and building your downline, it's just a skill. Az alsó vonal építése, a további társak bevonása ugyanilyen, mint a kerékpározás. It's a learnable skill. Egy megtanulható, elsajátítható képesség. And once you've mastered the skill, you can do it over and over for the rest of your life. És ha már egyszer megtanultátok, akkor egész életetekben működik. But at the first time it won't work. De elsőre nem biztos, hogy működik. So when you take action, only two things can happen. Tehát ha léptek, ha cselekedtek, két dolog történhet. You can succeed or you can fail. Vagy sikeresek vagytok, vagy kudarcot vallotok. If you succeed, what do you do? Mi van, ha sikeresek vagytok? You do more of it. Ezt akkor csináljátok még. If you fail, what do you do? Ha buktok, You learn from it and you get smarter and you keep moving on. tanultok, leszűritek a következtetéseket, és léptek tovább, mentek tovább. You cannot lose from taking action. Abból az ember nem veszíthet, ha cselekszik, ha lép. You can only lose if you don't take action at all. Tettek nélkül veszíthet az So ember. all successful people are intensely action oriented. Minden sikeres ember cselekvésorientált. They are busy all the time. Folyamatosan lefoglalja They're őket ez. trying new things. Folyamatosan új dolgokat keresnek, kipróbálnak. And all business skills are learnable. És minden üzleti képesség ugyanígy tanulható. Now when you take action on a new idea, you get three benefits. Amikor egy új gondolat alapján léptek, 3 előnye származik belőle. When you take the first step, you immediately get feedback, Első lépés után rögtön van egy visszacsatolás. which helps you to correct your course. Itt már lehet korrigálni egy kicsit. When you take the first step, you immediately get ideas to help you to improve. Rögtön ötletek is származnak, amikkel javítani lehet. And when you take the first step, your self-confidence goes up, Az első lépés megtételével erősödik az önbizalmatok, your self-esteem goes up, és ezzel az önbecsülésetek is. you feel more powerful. Egy kicsit több energia van. So you get tremendous benefits from taking action. Egész egyszerűen pusztán a tett But óriási you előnyöket. get no benefits from standing there. Ha nincs tett, akkor nincs. And you can always see the first step. És mindig az első lépés az mindig You'll ott just van. take the first step. You'll always be able to see the first step. Azt az egyetlen első lépés mindig ott van előttetek, meg lehet tenni. And when you take the first step, you'll see the second step. Az első lépésből már látszik majd a második, And the third step. aztán a harmadik. So all success in life begins by taking the first step. A sikerben, az életben minden siker egyetlen lépés megtételével kezdődik. By learning something new and taking action. Újat megtanulni, cselekedni. Now, I didn't know any of this when I started off in life. Amikor én elindultam az életemből, semmit nem tudtam. I came from a family that had no money, Egy pénztelen családból származom, and I was a bad student. és nem voltam kimagasló And tanuló. I quit school and went to work. Aztán kikerültem iskolából, dolgozni mentem. And my first job was washing dishes Mosogató voltam, az volt az első. in the back of a small hotel. Egy kis szállodának a konyháján. And my second job was washing cars in a car lot. Aztán később egy automosóban, And my third job was washing floors with a janitorial service. aztán gondnokként padlót mostam. I thought washing was in my future. Úgy tűnt, hogy nekem a mosásban lesz jövő. My wife always gives me things to wash. Azóta is azt kapok a feleségemtől mindig dolgokat kimosni. Dishes, baby's bottoms. Itt vannak a gyerekeknek a rudalózói. She says she doesn't want me to lose my skill. Egész egyszerűen azért, mert azt mondja, hogy fél attól, hogy elkopik a képességem. So my job, I worked in a factory. I worked in a factory. Aztán később egy gyárba kerültem. And I worked in worked on construction. Egyébként egy építőiparban később. I worked on farms. Farmokon, mezőgazdaságban. I worked on a ship in the North Atlantic. Észak-Atlantában. When I was 23 years old, I was working on a farm. 23 éves koromban már egy mezőgazdasági farmon. And at the end of the harvest,
I was uneducated, I was unskilled, and I was once more unemployed. Aratás vége időszak volt, ott álltam a végére, se képesség, se munka. And then, like many of you, I got into sales. És aztán sokatokhoz hasonlóan én is beléptem a sales világába. Only job that was available to me was selling on straight commission. Az akkoriban jutalék alapon értékesítettem. If I didn't make a sale, I didn't eat. Nem volt semmi a tányéron, aznap nem adtam el semmit. And eating is a great motivation. Azért az éhség az viszont egy erős motiváló tényező. When I began my sales career, I lost about 10 kilos. 10 kilót fogytam az elején a karrieremnek, Missed a lot of meals. mert elég sok vacsora, üres tányér volt. I was going from door to door, office to office in the daytime. Ajtótól ajtóig, irodáról irodára mentem napközben. And in the evenings I would knock on homes and apartments. Este pedig családokhoz kopogtattam be. I would work from 7 or 8 o'clock in the morning until 9 o'clock at night. Reggel 7-től 8-tól este 9-ig. Sometimes I didn't make a sale for 2 or 3 days. Volt olyan, hogy 2-3 napig nem adtam el semmit. It took me 30 days of working to make my first sale. Az első eladás 30 nap múlva következett be. I went out every day, 6 days a week for 30 days. 30 napon keresztül, minden áldott nap, minden héten, heti 6 nap kint voltam. It was at 9:30 at night on the 30th day that I made my first A sale. 30. napon este fél 10-kor bekövetkezett a csoda. And I was very frustrated. Hihetetlen módon frusztrált engem. After about 6 months, I noticed there was one man in our company. 6 hónap múlva rájöttem, hogy van egy ember a cégnél. And he was earning 10 times as much as anyone else. 10-szer többet keresett, mint bárki más. And he didn't even work very hard. Pedig nem is nagyon dolgozott keményen. He started work at 9 o'clock or 9:30. 9-9:30-ra bejött dolgozni. He finished work at 4:30 or 5. 4:35 óra körül He befejezte. always had a pocket full of money. Mindig tele volt a zsebe pénzzel. He went to nice restaurants and nightclubs. Étterembe járt, mulatóba járt. He went to restaurants all the time. Állandóan étterembe ebédelt, evett, And everyone admired him. és mindenki felnézett rá. So one day I did something that changed my life. Aztán egy nap valami olyat tettem, ami megváltoztatta az I went to életet. him and I said, what are you doing differently from me? Oda mentem hozzá, és azt mondtam, mondd már meg, hogy te mit csinálsz másképp, mint én. Why are you making so many sales? Miért van az, hogy neked ennyi sikered van? He said, well, show me your sales presentation and I will give you feedback. Mutasd meg, hogy mit prezentálsz, amikor eladsz, és akkor elmondom I neked. said, I don't have a sales Mondtam, presentation. hogy nincs nekem ilyen technikám. I just go and talk to people until they start to look at their watch. Egész egyszerűen megyek, emberekkel addig beszélek, míg el nem kezdik nézni az órájukat, And they tell me, I will think about it. és aztán azzal fejezzük be, hogy hát tudja, mit majd meggondolok. Call me back Hívjon vissza, next year. talán jövőre elég, ha visszahív. And he said, that's not how you sell. És azt mondta nekem, de nem így kell eladni. He said, there's a logical and orderly process of selling. Egy logikus rendje van az értékesítés There's a folyamatában. series of 7 steps that you follow to make a sale. 7 lépés egymás utánisága. And you follow them in order. És ezek egymás után következő You 7 first of lépés. all find prospects to talk to. Megfelelő kilátásokkal rendelkező ügyfél fölkutatás. And you don't waste your time talking to people who are not interested. Hogy ne beszélj olyanokkal, akiket nem érdekel. And then you build a relationship with these people so that they like you and trust you. Egyféle kapcsolat, bizalom. And then you ask them about their needs and what they're trying to accomplish. Megkérdezni tőlük, megtudni tőlük, mik az igényeik, mit akarnak elérni. And then you show them that forever living gives them the opportunity to accomplish all of their És akkor goals. bemutatni nekik, hogy itt van a Forever Living, ami lehetőséget ad nekik arra, hogy elérjék. And then you answer their questions or concerns. Válaszolni a kérdésükre, elosztatni az aggodalmukat, And then you get them to take action. és aztán cselekedni. And then you help and you work with them to build their business. Aztán segíteni nekik építeni az So it's üzletet. just 7 logical steps. 7 nagyon logikus egymás követő lépés. Well, this applied to my product. És akkor ezt alkalmazzam. So instead of going out and talking, I would go out and ask questions. Ahelyett, hogy mentem és beszéltem, kérdeztem. And people responded to me differently. Kérdeztem, az emberek válaszoltak, és másképp válaszoltak. And the more questions I asked, the more they trusted me. Minél többet kérdeztem, annál jobban bíztak bennem. And the more they opened up. Annál jobban megnyíltak. And the more they bought my product. Annál többet vettek a And termékeimből. then I began to read books about selling. És gyakorlatilag így tanultam bele az And értéket. then I began to listen to audio programs. És aztán elkezdtem az And audioprogramokba. then I began to go to seminars. Elkezdtem elmenni szemináriumokba. And I became hungry to learn.
Felbuzogott bennem az éhség, hogy tanuljam. And every time I learned and applied a new idea, my sales went up. Ha tanultam, új ötletet vezettem be, mindig haladtam azon a létrán. In 1 year, I was earning 10 times as much as I was before. Egy év múlva 10-szer többet kerestem, mint I előtte. still remember. It was like a miracle. Tényleg egy csoda volt. Because coming from here to here was simply knowledge and skill. Mert innen ide eljutni tudás, képesség dolga volt. You know, you could be only one skill away from doubling your income. Ki tudja, lehet, hogy mindegyikőtök egyetlen képességnél van attól, hogy megduplázza a bevételeit. With one key skill, you could probably double your income. Egyetlen egy kulcsfontosságú képességgel lehetne megduplázni. So they made me a sales manager, Lehet, hogy a sales management. and I began to teach other people. És esetleg más emberekben. And these people became successful. Mert aztán én jó magam is így And lettem today sikeres. I meet them all over the world. Világszerte találkozom velük. And many of them are millionaires today. Sokan milliómosok lettek közülük. So what I learned was the law of cause and effect. Így tanultam meg az ok-okozat The törvényét. law of cause and effect is the oldest law in history. Talán a történelem legesleg régebbi szabálya. It's like an umbrella law. Törvényen. Mondhatjuk azt, hogy úgynevezett erdő törvény. All the other laws go under the law of cause and effect. Minden alá sorolható, mögé sorolható az ok-okozat. All the laws of physics, and all the laws of medicine, and all the laws of mathematics. A fizika, az egészség, az orvostudomány, vagy a matematika minden törvénye. They all go under the law of cause and effect. Minden az ok-okozat mögé sorolható. Now the law of cause and effect says that if there is an effect that you want to have in your life, Ez pedig azt jelenti, hogy ha valamit el akarsz érni az életedben, let's say you want to double your income. valamilyen hatást, például az, hogy megduplázni a bevételeit, That's a good goal. egyébként szerintem ez egy jó Well, célkitűzés, then you trace it back and you find the causes of high income. akkor szépen vissza lehet vezetni, hogy mi vezet el a magasabb bevételekhez. And you find someone who today is earning twice as much as you are. Keresni olyat, aki ma kétszer annyit keres, mint te most. Now everyone earning twice as much as you are today was at one time earning half as much. Mindenki, aki ma kétszer annyit keres, mint te, valamikor a múltban fele annyit keresett. So you found out what they did to get from here to here. Egész egyszerűen meg kell nézni, hogy ők mit tettek azért, hogy innen ide eljussanak. And we say that success leads to tracks, like in the snow. És azt mondjuk, hogy a siker felé vezető út egy kicsit olyan, mint a hóba a lábnyomok. If you follow the tracks, you get to the same place. Valószínűleg, hogyha a lábnyomokat követed, akkor ugyanoda fogsz eljutni, mint ahol a lábnyomok tulajdonosa. And if you don't, you don't. Ha meg nem mész utána, akkor nem. Success is not an accident. Mert a siker az nem véletlen baleset. Success is a matter of cause and effect. Mert ok-okozat vezet hozzá. So here's the first rule. Első szabály tehát. If you do what other successful people do, you soon get the same results that Ha they do. követed a sikeres emberek példáját, ugyanarra az eredményre fogsz jutni. And if you don't do what other successful people do, you don't get the same results. Ha meg nem követed a példájukat, nem fogsz ugyanolyan eredményre jutni. And nature is neutral. Ilyen szempontból a természet minden más semleges. All natural laws are neutral. A természet minden törvénye semleges ilyen szempontból. They don't care about you. Ők azok, akik a természet törvényeit te igazán nem izgatod. If you follow a natural law in a positive way, you get a positive result. Ha pozitív módon követed a természet törvényét, pozitív eredményre jutsz. 2 and 2 equals 4. 2 meg 2 az mindig 4. For anybody, anywhere. Bárkinek, bárhol. Nature is neutral. A természet semleges. And this was a breakthrough thought for me. Számomra egyébként ez hozta meg, ez a felismerés hozta meg az áttörést. Nature doesn't care. A természetet nem érdekli. Do you want to earn 2 times or 5 times as much? Okay. Kétszer, ötször többet akarsz keresni? No rush. You can do it. Meg tudod csinálni. Can't hear you. Meg tudod csinálni. Azt mondja, a halkan beszélünk. And so that changed my entire life. Ez változtatta meg az egész életemet. Everything I ever did from then on, I just looked for the cause and effect relationship. Onnantól kezdve bármit csináltam az életemben, ezt kerestem, az okozati összefüggés. Every time I got into a new business, I look for the reasons, how is money earned in this business? Ha új üzletbe kezdtem, új tevékenységbe kezdtem, mindig azt néztem, hogy mi lesz az, ami fejleszteni fogja a tevékenységet. I
I've worked for more than 1,000 large companies. Több mint 1000 nagy cégnek dolgoznak. First question I ask is, how is our profits earned in this business? Első kérdésem mindig az volt, hogy ebben a tevékenységben, üzleti tevékenységben hogyan termelsz profitot? What is the cause and effect relationship between activities and profits? Mi az okozati összefüggés a vállalat tevékenysége és a nyereségek között? Now, as I studied further, I found that there was a bigger law. Aztán, ahogy teltmúlt az idő, rájöttem, hogy van egy még hatalmasabb törvény. And it's a mental law. Egyébként egy ilyen az a fejünkben And the lévő. mental law says that thoughts are causes. Egy mentális, egy gondolati tény. Hogy tudnélik, a gondolat maga az egy ok. And the conditions of your life are the effects. És gyakorlatilag az élet körülményeitek az okozati. Everything that happens in your life happens because of the way you think. Minden, ami történik az életetekben, azáltal van befolyásolva, hogy gondolkodtok. If you change your thinking, you change your life. Ha megváltoztatod a gondolkodásod, megváltozik az életed. So the great rule of all time is this. Tehát a minden idők legnagyobb szabálya, Is that you become what you think about most of the time. azzá fogsz válni, amire a legtöbbet gondolsz. You become what you think about most of the time. Azzá fogsz válni, amire a legtöbbet gondolsz. I think about this every day. Én minden nap gondolok erre. I study psychology and philosophy. Pszichológiát, filozófiát kutatok. It is an amazing law. És mégis egy óriási törvény. So the question you have to ask is this. Kérdés tehát, amit föl kell tennetek a következő. Is what do you think about most of the time? Mi az, amire én a legtöbbet gondolok? What do you think about most of the time? Mi az, amin legtöbbet jár a fejetek? Each person is actually creating their life every day with the thoughts they think. Minden egyes nap a gondolataink által hozzuk létre, kreáljuk, teremtjük meg az életünket. If you think positive and confident thoughts, you have a great life. Pozitív, önbizalommal teli gondolatokból jó élet. If you think negative or pessimistic thoughts, you have a difficult life. Negatív, pessimista gondolatokból nehéz élet. There is a law called the law of correspondence. A megfelelőség szabálya. It says that your outer world is like a mirror. Törvénye, ami azt mondja, hogy a külvilágot az olyan, mint egy tükör. Your outer world mirrors back to you what you are thinking about most of the time. Visszatükrözi számodra mindazt, amire a legtöbbet gondolsz. So, some years ago, several large companies came together. Néhány évvel ezelőtt történt, hogy több nagy cég összeült, And they wanted to find a better way to hire people. valamilyen jobb módját akarták megtalálni az új munkaerő felvételének, toborzásának. They wanted to hire people who would more likely be successful. Mert olyan embereket akartak inkább fölvenni a céghez, akikben jobban benne volt a siker lehetősége. So they put millions of dollars together. Sok millió dollárt összeraktak, And they started a research project at a major university. elkezdtek egy jelentős egyetemi kutatást. And they started with 10,000 entrepreneurs and salespeople like you. 10 000 olyan vállalkozó és értékesítő, mint ti. And they began interviewing them and giving them tests Egyenként meginterjúolták őket, teszteket töltöttek ki velük, to find out what they thought most of the time. mert azt akarták kideríteni, mi az, amire a legtöbbet gondolnak. And then over time, they tracked their success. Idővel, pedig az idő múlásával követték a sikerüket is, And they found that people who thought in a different way were much more successful than others. az eredményeiket, és azt tapasztalták, hogy azok, akik egy kicsit másképp gondolkodtak, sokkal sikeresebbek And they voltak. used the results of these tests to hire people more accurately. Aztán a tesztek eredménye alapján kezdték el már ezt követni, és így fölvenni embereket. Because hiring the wrong person for a large company can be very expensive. Egy nagy cégnél egy nem rátermett ember felvétele nagyon-nagyon drága mulatság lehet. Over 22 years, they interviewed 350,000 people like you and I. 22 év alatt 350 000 olyan embert interjúoltak meg, mint ti, mi vagyunk. And then they divided these people into 10%. 10%-os kategóriákba sorolták őket, The bottom 10%, next 10%, alsó 10%, következő 10%, up to the top 10%. és végül ugye a legfelső. In terms of increasing income Egyrészt a bevétel növekedés, and life satisfaction. illetve az élet elégedettség szempontjából. And they found that people in the top 10% think very differently from people in the bottom 80%. Azt tapasztalták, hogy azok, akik a felső 10-ben vannak, nagyon másképp gondolkodnak, mint a többiek alul. You are in the top 10%. Ti vagytok a felső 10%. So,
What do you think people in the top 10% think about most of the time? Mit gondoltok, mi az, amire ez a felső 10% gondol leginkább, legtöbbet? Can you guess? Találjuk ki. What do top people think about most of the time? Mire gondolnak az emberek leginkább, legtöbbet? Well, the answer is so simple, it's amazing. Szóval lenyűgözően egyszerű, bámulatosan egyszerű. Top people think about what they want most of the time. Legtöbbször arra gondolnak, hogy mit Because when akar. you think about what you want, it makes you happy. Mert ha az ember arra gondol, amit szeretne, amit akar, attól boldog And lesz. it makes you more positive. Attól pozitívabbá, And it makes you more creative. és attól kreatívabbá And válik, and it gives you energy. és ez energiát ad. When you're thinking about what you want, it's all good. Ha az ember arra gondol, amit szeretne elérni, az jó. And the second thing they think about is how to get it. A második dolog, amire gondolnak, hogy fogják megszerezni. They think about what they want and how to get it. Mit szeretnék, és hogy fogok hozzá eljutni. So I'm going to give you the word that will change your life. Akkor most következzen az a szó, ami meg fogja változtatni az életeteket. This is the word that leaders use, and it's the word that successful people use. Vezetők, sikeres emberek, fontos szava. And the word is how. Ez a hogyan. How? Miként. How do I achieve my goals? How. Hogyan fogom elérni, miként fogom elérni a céljaimat. Top people are always saying, how can I accomplish this goal? A legfelső rétegben lévők azt mondják, hogyan tudom elérni ezt a célt. How can I double my income? Hogyan tudom megduplázni a bevételeimet. How can I pay off all my bills? Hogyan tudom befizetni az összes sárga csekket. How can I build a great business? Hogyan tudok egy fantasztikus üzletet Now, kiépíteni. whenever you ask the question how, it triggers ideas. Minden egyes hogyan kérdés ötletet generál. And the ideas are all for actions that you can take now Az ötlet pedig cselekvést, azonnali cselekvést tesz lehetővé, to move ahead faster hogy gyorsabban lépjél előre, and to get better results. hogy jobb eredményeid legyenek. If you have a problem, the only question you ask is, how do I solve A it? problémába szaladsz, az egyetlen kérdés, amit föltegyél. Hogyan tudom megoldani? If you have a goal, the only question you ask is, how do I achieve it? Ha van célod, az egyetlen kérdés az legyen, hogyan tudom elérni? The question how opens up your mind Mert a hogyantól nyílik meg az elméd, and unlocks your potential. és szabadul föl a benned rejlő lehetőség. Now, what is it that average people think about most of the time? Mi az, amire az átlag hétköznapi ember a legtöbbet gondol? They think about what they don't want. Ugye arra gondol, hogy na, mit szeretnék elkerülni? And they think about who is to blame. Na meg persze arra gondol, hogy az egészről ki tehet. They think about their problems. A problémáikra gondolnak, They think about their excuses. a kifogásokon lovagolnak, They think about people that they're angry with. azokra gondolnak, akikre fújnak, akikre haragszanak, They think about people who have hurt them in the past. akik a múltban bármilyen sérelmet okoztak They nekik, think about what they don't want and who is to blame. arra gondolnak, hogy mit nem szeretnék, illetve hogy az egészről ki tehet. When you talk to a person, you will know within 30 seconds if this person is a success or an average person. 30 másodperc alatt el tudjátok már kiről dönteni, hogy sikeres az valaki, felső 10% vagy hétköznapi. Successful people are always talking about goals and ideas Mert and a actions they can take. sikeres emberek mindig célokról, ötletekről, cselekvésről beszélnek, tettekről. Now let me give you a little bit of advice that was not part of this talk. Apróska tanács, ami most jutott eszembe, nem akartam róla eredetileg beszélni. There is a trap that you can fall into that kills all your chances of success. Azonban van egyetlen egy csapda, amiben bele lehet gyalogolni, és tönkretesz minden esélyedet a sikerre. And the bottom 80% of the population have fallen into this A trap. 80%-a a lakosságnak ebbe a csapdába esett bele. And the trap is criticizing people who are more successful than you. A nálad sikeresebb embereket kritikával illetni. Ez a csapda. Across the Western world, there's almost an epidemic of resentment and envy. A nyugati világ szerte járványos mértékeket öltött, a neheztelés, Successful people are always being criticized by other people. az, hogy sikeres embereket mások kritizálnak. Now, one of the laws under the law of cause and effect is the law of attraction. Az egyik törvény, az okokozat törvénye alatt az a vonzerő, a vonzalom törvénye. The law of attraction says that any thought that you have combined with emotion attracts things into your life. Bármilyen gondolat, ami a fejedben van,
érzelmekkel kiegészülve vonzóvá tesz. If you think about your goals and you're happy and excited about achieving your goals, you attract opportunities into your life. Ha a célokra gondolsz, és ezért boldog vagy a céljaid miatt, akkor bevonzod a lehetőségeket, amikkel meg tudod valósítani. But one thing they don't talk about is the opposite of the law of attraction. Azonban egy dologról nem beszélnek, ennek az ellentettjéről, tehát a vonzerő ellentettjéről. The opposite of the law of attraction is called the law of repulsion. A vonzás törvényének az ellentettje a taszításé. And it says when you criticize anything, you actually push it out of your life. Bármit kritikával illetsz, azt gyakorlatilag kitolod, kilököd az életed. A positive emotion attracts it into your life, a negative emotion pushes it out of your life. Pozitív érzelem bevonza a lehetőséget, a negatív érzelem eltaszítja. So when you criticize a successful person, you drive success out of your life. Egy sikeres ember kritizálásával pontosan a sikert viszed ki az életedből. When you admire successful people, you attract success into your Ha life. felnézel rá és megbecsülöd, akkor bevonzod a lehetőségeket. So for the rest of your life, never criticize anyone else. Mától fogva soha ne kritizáljatok a Never sikereseket. say a negative word about successful people. Soha ne illessetek negatívan bármilyen sikeresen. Here's the rule. Szabály így szól, Always want for other people what you want for yourself. másoknak mindig azt kívánd, ami saját magadnak is el. So you should be happy when you see someone who is more successful than you. Legyél boldog, ha más embert sikeresnek látsz. And the happier you are about their success, the more you attract Mert opportunities to be minél successful. boldogabb vagy az ő sikerükkel kapcsolatban, annál több lehetőséget vonzol be. So you become what you think about most of the time. Tehát azt mondtuk, hogy azzává, a gondolatait tesznek azzá, ami vagy. Top people think about what they want most of the time. A top emberek, ugye azt tudjuk, legtöbbet arra gondolnak, hogy mit szeretnének. And the only question they ask is how. Egyetlen kérdés vezet el számukra, a hogyan. And if somebody else has achieved what you want, you go and ask them, how Ha did you do valaki it? elérte azt, amit te szeretnél magadnak, menj oda és kérdezz meg tőle. And they will tell you. És el fogja mondani neked. So, knowledge and skill are the keys to climbing the ladder. Tehát a létrán mászni, tudás, képesség. Well, then they began to look at these studies and looking for the quality of thinking that would most predict success. A kutatásban pedig elkezdték azt nézni, hogy milyen gondolati minőség az, ami a leginkább előrevetíti majd a sikert. And I have studied this subject for more than 30 years. Elmondhatom, 30 éve tanulmányozom a témát. I have now given seminars in 61 countries. 61 országban adtam elő ez ügyben. I have met millions of people. Milliónyi emberrel találkoztam. And I've met many very successful people. Nagyon sok, nagyon sikeres emberrel And they találkoztam. all have this special quality. És mindegyikükben benne van az az egy különleges tulajdonság. Most important quality for success and happiness in life is optimism. A siker és a boldogság legfontosabb tulajdonsága, tehát ami hozza, az az optimizmus. Successful people are generally optimistic about themselves and their lives. A sikeres emberek általában optimisták magukkal, az életükkel kapcsolatban. We call this a positive mental attitude. Ugye pozitív mentális szellemi hozzáállás. Now, it doesn't mean that they're unrealistic. Egyébként ez nem azt jelenti, hogy a valóságtól elrugaszkodottak. They realize that life goes up and down. Tudják, hogy az élet bukkanókkal teli, There's always problems and difficulties. mindig vannak nehézségek, But they take a positive and constructive approach to their lives. pozitívan, konstruktívan állnak az életükhöz. And here's one of the breakthrough discoveries of the 20th century. 20. század egyik nagy felfedezése, Optimism can be learned. az optimizmus elsajátítható. If you can learn to ride a bicycle or drive a car, you can learn to become a completely positive person. Biciklizni meg tudsz tanulni, hogyha vezetni meg tudtál tanulni, az optimizmust is meg tudod tanulni, hogy sikeres legyél. And it's very much like physical fitness. És ez nagyon olyan, mint az edzettség, a fitness. If you want to be physically fit, you exercise your physical body. Ahhoz, hogy az ember fit legyen, ahhoz edzeni kell. If you want to be mentally fit, you exercise your mind in a special way. Ha szellemileg akarsz fit lenni, akkor egy különleges módon a szellemedet kell So, építeni. how do optimists think most of the time? Hogyan gondolkodik tehát az ideje zömében egy optimista? The first step, which is life-changing, I already told you. Az első lépés, amit elmondtam, ami megváltoztatja az életet, már elmondtam. They think about what they want and how to get it. Arra gondolnak, hogy mit szeretnének, mit akarnak, hogyan fogják elérni. They think about their goals all the time. Állandóan a célkitűzéseiken gondolkodnak. Tomorrow I'm going to give you a Hallelujah. process for setting and achieving goals. Holnap egyébként a célok elérésének folyamatáról lesz szó.
And this process will make 2013 the best year of your life. És ez a folyamat fogja 2013-at a legjobb évetekké tenni. And it will almost guarantee that you'll double your income. Garantálom, majdnem garantálni merem azt, hogy megduplázzátok a bevételeitek. But the point right now is that successful people think about their goals. Ugye most a felvetésem, állításom az, hogy a sikeres emberek a céljaikra gondolnak. Now, your mind can only hold one thought at a time. Egy pillanatban csak egy dologra tudunk gondolni. It can hold many thoughts in a row, but only one thought at a time. Sok-sok dolgot tudunk észben tartani, de gondolni csak egyre. And there is a powerful law called the law of substitution. A helyettesítés törvénye a következő fontos törvény. It says that if you have a negative thought, you can substitute it for a positive thought. Ha egy negatív gondolat tölti el a fejemet, akkor azt helyettesíthetem egy pozitív. So whenever you have a problem in life, think about your goals. Ha bármikor problémátok van, koncentráljatok a célokra. And it cancels out the problem. És onnantól kezdve egész egyszerűen You kitörnek can't a think about problémák. your goals and be negative. Mert nem lehet a célokra gondolni, és közben negatívnak So lenni. think about your goals all the time. Ezért gondoljunk mindig a céljainkra. Think about what you want all the time. Gondoljunk mindig arra, hogy mit szeretnénk, mit akarunk. Think about what makes you happy all the time. Gondoljunk mindig arra, hogy mi az, ami boldoggá tesz. Now, if you do something over and over again, what do you eventually develop? Mert mi az, hogy ha valamit rendszeresen csinálunk, mi történik velünk? You develop a habit. Szokássá válik. And eventually you program your mind so that you're always thinking about what you want and how to get it. És idővel az agyatok is úgy programozódik, hogy csak arra gondoltok, hogy mit szeretnétek és hogyan éritek el. And you're always positive and optimistic. És mindig pozitívak és optimisták You lesznek. smile all the time. Mindig mosolyogni fog. People think that you're smoking something. Az ember mindig azt hiszi, hogy valami jó fűhöz, mások mindig azt fogják hinni, hogy valami jó anyaghoz jutottál. So step number 2 in becoming an optimist is to look for the good. A második lépés az optimizmushoz vezető úton, hogy keresd a jót. Look for the good in every situation or problem that you have. Minden helyzetben, minden probléma esetén keresd a jót. No matter what happens, look for something good and you will always find it. Bármi történik is, keresd a jót, meg fogod találni. And when you're looking for something good, your mind is automatically positive. Mert ha jót kerestek, akkor az agyatok is automatikusan pozitívan. Does anyone here have Van a... egy... I'm sorry. This is my dance partner. Tegnap azt mondta, hogy táncpartnerek leszünk. And thank you very much. So, does anyone here have a light with a dimmer switch on it at home? Van-e otthon olyan, bárkinek olyan lámpakapcsolója, ami szabályozható a fényerősség? Now, a dimmer switch is very much like what is in your brain. Egy kicsit olyan ez, mint a fejünkben, ami van. When your dimmer switch is up full, the lights are bright. Ha fullra föltekerjük, akkor nagyon nagy világosság van. When your dimmer switch is turned down, the lights are low. Ha letekerjük, akkor tompábbak a fények. It's the same with your brain. Ugyanígy van az agyunkkal is. When you're thinking about what you want, turn your dimmer switch on full. Amikor arra gondolunk, hogy mit szeretnénk, mit akarunk, fényesség van. You're positive, you're more creative, you have more energy. Pozitívabbak vagyunk, kreatívabbak, energikusabbak vagyunk. When you're thinking about things that make you unhappy or angry, your dimmer switch is turned on. Ha arra gondolunk mindig, ami boldogtalanná tesz, ami dühít, akkor tompítjuk a fényt. And your brain is low and dull. És ilyenkor válik jó, tompává az agy. So whenever you look for something good, your dimmer switch goes on full. Ha jót kerestek, az mindig fényesre tekeri a kapcsolót. And you will always find something good in any situation. Bármilyen helyzetben mindig meg fogjátok találni a jót. Now, the third part, and this is a key to success worldwide, A harmadik dolog, és a siker kulcsa, ez világszerte, is always look for the valuable lesson in every problem or difficulty that you have. hogy minden probléma, nehézség esetén azt keressétek, hogy milyen tapasztalatot, milyen leckét tudsz leszűrni belőle. Does anyone here have any problems? Van-e bárki itt olyan, akinek problémája lenne? Of course. Hát természetesen. Is problems are a sign of life. Mert a probléma léte jelzi azt, hogy élünk. If ever you wake up in the morning and you have no problems, you must check your pulse. Hát ha reggel úgy keltek föl, hogy ma nincs problémám, akkor azért a pulzusotokat ellenőrizzétek le. You may be dead. De lehet, hogy már nem éltek. A friend of mine
met another man on the street recently. Egy barátom nemrégiben az utcán találkozott egy másik emberrel az utcán. And he said, how are you doing? Mondta neki, hogy vagy, hogy He vagy? said, oh, I have so many problems. Annyi sok problémám van. I have business problems. Üzleti, And family problems. és családi, And money és problems. pénzügyi, And health problems. és egészségügyi. And my friend is a minister of the church. A barátom egyébként lelkész. He said, well, I'm sorry to hear that. Azt mondta, hogy nagyon sajnálattal He said, hallom ezt. if I could just have a time in my life where I had no problems. Bárcsak mondja a másik, lenne egy olyan pár perc az életemben, amikor nincs problémám. He said, well, I just came from a place where there are Én pont egy olyan thousands of people who have no problems. helyről jövök, ahol az embereknek már több ezernek semmi problémája nincs. Oh, he said, I would like to go there. Azt mondta, hol van ez, hadd menjek. Where is it? Hol van? It's the biggest cemetery in the city. A város legnagyobb temetője. He said, those people have no problems at all. Mert nekik aztán már semmi problémájuk. No financial problems, Pénzügyi egy sem, no business problems, üzleti egy sem, no problems at all. egyáltalán nincs But if probléma. you are alive, you have problems. Mert ha élsz, akkor problémád is van. And so the only question is, how do you deal with it? A kérdés az az, hogy hogyan kezeled a problémádat. Now, Napoleon Hill did 22 years of research, and he interviewed 500 of the richest people in the world. Napoleon Hill a 500 legfontosabb, leggazdagabb embert interjúolta meg a világon, And all of these people had started with nothing. és mindenki lent kezdte, And they'd become very wealthy. és nagyon-nagyon gazdaggá vált. And so his interview was, why did you become so Az wealthy? interjú gyakorlatilag arról szól, miért lettél te ennyire gazdag? The question was, how? Igazán a kérdés az volt, hogy hogyan. How did you go from the bottom to becoming one of the richest people in the world? Hogyan jutottál a nulláról a világ egyik leggazdagabb emberének And posztjára? over 22 years, he found that there were a series of principles that all of these people practiced. 22 év alatt azt találta, ezt mit mutat, hogy több elvet követtek. And perhaps the most important one was this. És a legfontosabb elv mindezek közül, They looked into every problem or difficulty for the lesson that it might contain. minden problémára, nehézségre úgy néztek, hogy mi van ebbe, amit tapasztalatként leszűrhet. Instead of becoming upset or angry about the problem, they said, what is the lesson that this Ahelyett, problem hogy contains? hagyták volna, hogy dühítse őket a probléma, azt nézték, hogy mit tanulhatok belőle. So I want you to do an exercise with me. Úgyhogy egy kis gyakorlat következzék, And this has changed my life and the life of many others. és elmondhatom, hogy ez az én életemet másokét is I want megváltoztatta. you to imagine that there is a great power in the universe. Képzeljük azt, hogy az univerzumban, a mindenségben van egy felsőbb erő. I call this power God, you can call it whatever you like. Nekem ő Isten, nektek legyen bármi, aminek ki akarjátok nevezni. This great power wants you to be successful and happy in the future. Ez a felsőbb erő azt akarja, hogy ti a jövőben sikeresek, boldogok But legyetek. this great power knows you very well. Viszont rendkívül jó módon ismer benneteket ez a felsőbb erő. And this great power knows that the only way that you can grow is by learning lessons. Tudja, hogy fejlődni csak úgy tudtok fejlődni, ha tanultok leckéket, tapasztalatot. And that you will not learn a lesson unless there is pain involved. És azt is, hogy fájdalom nélkül nincs tanulás. It has to be physical pain, Az lehet fizikai fájdalom, or financial pain, lehet pénzügyi, or emotional pain, érzelmi, or some kind of pain. bármilyen fájdalom. So this great power sends you lessons, but they look like pain. Ez a felsőbb erő leckéket tanít neked fájdalom formájában. A friend of mine used to say that when God wants to send you a gift, he wraps it up in a present. Egy barátom azt mondta nekem, hogy amikor Isten küldeni akar nekem egy ajándékot, akkor azt becsomagolja. And the greater gift that God wants to send you, the bigger problem he wraps it up in. I'm sorry, wraps it up in a problem. És ez egy probléma formájába kapod ezt az ajándékot. Minél nagyobb ajándékot akar neked Isten adni, annál nagyobb problémát kell leküzdened. So every problem in your life actually contains a gift. Mert minden egyes probléma az életedben ajándék is egyben. And many people became wealthy by recognizing the gift that was contained inside the problem. Nagyon sokakat azt tett gazdaggá, hogy felismerték, hogy mi az ajándék egy problémában. So I want you to think of your problems like this. Úgyhogy gondolkodjunk így a problémáinkról. Imagine they're like a stack of dinner plates. Mondjuk azt, hogy az étkészletből tányérok. And your little problems are at the bottom.
and you come all the way up to the top. Az apró problémák alul, és aztán haladunk And föl. the top plate is your biggest problem in life today. A legfelül lévő tányéron van az életetek ma lévő legnagyobb problémája. This is the problem that causes you the most unhappiness today. Ez az, ami a leginkább boldogtalanná tesz ma. And everybody has one. Egyébként mindenkinek van ilyen tányérja. It's the one that keeps you awake at night. Ez az egy, ami miatt éjjel felriadsz. It's the problem you talk about or think about. Ez a probléma, amiről a legtöbbet gondolkodsz, beszélsz. And I want you to look into this problem and imagine it has been sent to you as a gift. Nézz erre a problémára úgy, mintha egy ajándékként kaptad volna. And it contains within it one or more lessons to help you to be more successful and happy in the future. Mert egy-két olyan leckét, tapasztalatot hordoz, amitől boldogabb és sikeresebb leszel a jövőben. So you go looking for the gift. Keresd az ajándékot. You seek the valuable lesson in every difficulty that you have. Minden nehézségben keresd az értékes tapasztalatot. I'll give you a quick example. Gyors példa. A friend of mine started a business with two other people in his 20s. Egy barátom belekezdett egy új vállalkozásba, másik kettővel. He was a hardworking and enthusiastic entrepreneur. Egyébként nagyon lelkes, nagyon dolgos és lelkes vállalkozó. And he worked 16 hours a day, 7 days a week for 4 years. 4 éven keresztül, 168 órában, 16 órákat dolgozott. And the business collapsed. És összeomlott And he a vállalkozás. And he lost all his time and all his money. Fucsba ment az összes pénz, az összes idő. And he had to move home with his parents. Kénytelen volt hazaköltözni a szüleihez. But then he did something quite remarkable. És aztán valami egészen lenyűgözőre kapatta magát, ragadtatta el magát. He got a school notebook to write Szerzett magának egy vonalas iskolai füzetet, and he began to write down all the lessons that he had learned. és elkezdte leírni vele az összes leckét, amit megtanult. What have I learned about partners? Mit tanultam meg a partnerekről? He wrote down every lesson he had learned about Minden partners. egyes létező leckét, tapasztalatot. What have I learned about money? A pénzről, minden egyes. What lessons have I learned about customers? Mit tanultam meg egy életről az ügyfelekről? What lessons have I learned about bankers and suppliers? Mit tanultam meg egy életről a bankárokról, a beszállítókról? And he wrote lists of lessons that he had learned. Egyféle hosszú-hosszú leckelista lett. And once he had recovered, he went back to work. Aztán amikor megint talpra állt, megint elment, visszament dolgozni, But he used this as his Bible. de onnantól kezdve ez a füzet volt a Bibliája. He reviewed his lessons over and over. Naponta mindig vizsgálta. In a few years, he was a millionaire. Néhány év múlva milliómos volt, And then he was a multimillionaire. aztán multimilliómos. He retired at the age of 45 and never worked again. 45 éves korában ment nyugdíjba, és azóta sem dolgozott egy percet se. He told me that the lessons that he learned from his biggest problem turned out to make him rich. És azt mondta, hogy igazán gazdaggá az életem legnagyobb problémájából leszűrt tapasztalat tett. Whatever your biggest problems are today, they contain within them lessons that might make you rich. Bármi, ami ma a legnagyobb problémátoknak jelentkezik, lehet, hogy olyan leckét hordoz, amitől gazdagok lesznek egy nap. Now, there's another rule for success. A sikernek egy másik szabálya. We say you become what you think about most of the time. Ugye azt mondtuk, hogy a gondolataid, legtöbbször a gondolataid tesznek azzá, ami vagy. But you also become what you teach. De azzá is, amit tanítasz. So if you think these are good ideas, teach them to other people. Tehát ha te azt gondolod, hogy ezek jó ötletek, akkor add tovább másoknak. Help others to be clear about their goals. Ők is hadd legyenek tisztában a céljaikkal. And think about how to achieve those goals. Hadd gondolkozzanak azon, hogy hogyan teljesítsék a céljaikat. Help other people to look for the good in every situation. Segítsetek másoknak keresni a jót minden helyzetben. Help other people to look for the valuable lessons in their biggest problems. Segítsetek mindenkinek megtalálni a legfontosabb leckét a legnagyobb problémájukban. And the more you help other people with these ideas, the more you program them into yourself. Mert minél többet segítetek másoknak, ezáltal is erősítitek ezt magatok. And whenever you're looking for the valuable lesson, your dimmer switch goes on. És azt tudjuk, amikor azt a leckét tapasztalatot keressük, világosodás van. And when you find the lesson, which you will, your dimmer switch will be completely És bright. amikor rátaláltok arra a tapasztalatra, amit le kell szűrni, akkor van legvilágosabb. Now the fourth key to becoming an optimist is to feed your mind with positive material. A negyedik lépés ahhoz, hogy optimista gondolkodásúvá váljál, az az, hogy pozitív gondolatokkal tápláld az elméd. Read good, healthy material. Jó, egészséges dolgokat olvas. Listen to good audio programs. Jó dolgokat hallgass.
preferably Ryan Tracy audio program. Ha lehet, például Ryan Tracy-t hallgass. Thanks. Attend every seminar and educational opportunity that Forever Living makes available to you. Menj el, vegyél részt minden lehetséges képzésen, szemináriumon, amire a Forever Living You can get one idea at one session that will save you 5 years of hard work. Lehet, hogy egyetlen egy ilyen alkalommal egyetlen egy mondatot viszel haza, de az 5 évnyi munkádat fog megspórolni. And perhaps the most important of all is surround yourself with positive people. Ami talán a legfontosabb, vedd magad körbe pozitív emberekkel. Surround yourself with positive people who think the way you do. Pozitív emberekkel, akik ugyanúgy gondolkodnak, mint te. People who have goals. Akiknek vannak céljai. People who look for the good. Akik a jót keresik. People who are busy all the time. Akik állandóan aktívak. And get away from negative people. Kerüljétek a negatív embereket. Negative people will pull you down more than any other force in the world. Mert azok bármilyen erőnél erőteljesebben képesek visszahúzni téged. If you see two negative people coming towards you, introduce them to each other. Ha két negatív embert látsz közeledni feléd, gyorsan mutasd be őket egymásnak. And have them go away and ruin each other's lives. Hadd menjenek, barátkozzanak, tegyék tönkre egymás életét. Because the people you associate with have an enormous influence on the way you think. Mert azok az emberek, akikkel körülveszed magad, hihetetlen befolyással vannak a gondolkodásodra. Now the wonderful thing about Forever Living is that you're surrounded by positive people. A Forever Livingben ez a csodálatos, hogy pozitív emberekkel vagy körülvéve. Everybody here has goals. Itt mindenkinek vannak céljai. Everybody here is looking for ways to achieve them. Mindenki keresi azt, hogy hogyan érje el a céljait. Everyone here is looking for opportunities. Mindenki keresi a lehetőségeket. And everyone here shares with everyone else. És mindenki megosztja a másikkal, amit tud. So you can save yourself years of hard work getting up that ladder of success by surrounding yourself with positive people. Pozitív emberekkel körülvéve magadat sok-sok évnyi kemény munkát tudsz megspórolni a siker létrájának való felhaladásán. Now we find that optimists have a special way of looking at the world. Azt tapasztaljuk, hogy az optimisták különleges módon tekintenek a világra. They have what are called unrealistic expectations of success. A sikernek valószínűtlen elvárásai vannak bennünk. They believe they're going to be successful. Egész egyszerűen hisznek abban, hogy sikeresek lesznek. They have no question. De abszolút föl sem merül a kérdésben. No matter what happens, as far as they're concerned, it's just a lesson. Bármi, ami történik velük, számukra az csak egy tapasztalat az úton. And so they're always expecting to be successful. Tehát mindig számítanak arra, hogy sikeresek They lesznek. expect to gain from every experience. Mindig tanulni akarnak egy-egy They tapasztalatot. expect to find new ideas everywhere they go. Mindig új ötleteket, gondolatokat látnak. And because of this attitude, they engage in 3 special behaviors. És ezáltal 3 különleges magatartást tanúsítanak. First of all, they learn more things. Először is sokkal több dolgot tanulnak meg, They're hungry to learn more things. mert éhesek a tudásra. They read, they listen, Olvasnak, very figyelnek. eager. Second of all is they try more things. Második, hogy sokkal több dolgot próbálnak ki. They talk to more people. Több emberrel beszélnek, They go to more meetings. több találkozóra mennek el, They take more risks. több kockázatot vállalnak, And third of all, they persist longer. és kitartóbbak, Is they never quit. mert soha nem adják fel. There's a very popular television show in the United States. Az USA-ban volt egy nagyon népszerű tévéshow, And they have very successful entrepreneurs who have a lot of money. nagyon sikeres vállalkozók sok pénzzel, And then young entrepreneurs come and they share their business plan to try to get money from these ők people. voltak a zsűri, fiatal, lelkes vállalkozók jöttek, az ötletüket prezentálták, és próbáltak pénzt szerezni az öregektől. In English, this group program is called the Shark Tank. Shark Tank. The shark, like a fish. Shark. Shark. Like a shark. Igen, a cápaton. Yeah. And so these entrepreneurs with the money are very hard on the young business people. Mert cápáknak hívjuk ugye ezeket az öreg régi vállalkozókat, akik nagyon keményen fogják a And they fiatalokat. will tear their ideas apart. Right? Miszlikre széttépik az ötletet. But if they like the idea, they will invest. De ha tetszik nekik, adnak rá pénzt. They will give them money. Akkor adnak rá pénzt. So they were interviewing one of the women who is on the Shark Tank. Volt egy nő, aki ebben a... This woman started off on the street, knocking on doors. Gyakorlatilag az utcán kezdte, ajtóról ajtóra járt,
in New York City, New Yorkban, which is a very difficult city. ami aztán ilyen szempontból még durvább. She now has a $60 million business. $60 millió értékű mostani vállalkozása. She is very much admired by everyone who knows her. És mindenki, aki ismeri, nagyon nagyra becsüli. Because she has worked hard all her life to be successful. Egész életében keményen dolgozott a sikerért. And she's very honest and she's very objective. Nagyon őszinte, rendkívül objektív. So they asked her, they said, when you hear these ideas, what do you look for in a new business idea for investing? Kérdezték tőle, amikor meghallgatod ezeket az új ötleteket, mi az, amit keresel abban, amit hallasz, hogy eldöntsd, hogy befektetsz? She said, I ignore all the business plans and all the details. Figyelmen kívül hagyom azt, hogy az összes üzleti tervet, az összes részletet. I just look for one thing. Egyetlen egy dologra figyelek. The ability of this person to persevere in the face of adversity. A képességére a velem szemben ülőnek, hogy a nehézségek ellenére kitartson. When this person gets knocked down, are they going to get up? Ha nehézségekbe ütközik, hogyha valaki lenyomja, She said, föláll. I have found that that's more predictive of success than anything else. Azt tapasztaltam, hogy ez sokkal jobb fokmérője a sikernek, előrejelzője, mint bármi más. It's this attitude that you never quit. A soha fel nem adás képessége. Now, sometimes people say that success is a matter of luck. Mert sokszor azt mondják, hogy a szerencsén múlik a siker. But it's not a matter of luck, it's a matter of probabilities. Nem a szerencsén múlik, a lehetőségeken, a valószínűségeken múlik. It's a matter of the law of probabilities. A valószínűségeknek a törvényén múlik. Now, what is the definition of a law? Ugye mit hívunk mi törvénynek? A law is something that always works at all times for everyone. Törvény az az, ami mindenkire, minden pillanatban egyformán alkalmazható. In my 30s, I went to university and I got an MBA degree. 30-as éveimben egyetemre jártam, akkor kaptam egy BA diplomát. And in a business degree, you have to take a course called probability theory. Az MBA során, a tanulmányom során volt egy ilyen, hogy valószínűség elmélet. And there they teach you that everything in life is probabilities. Ott meg azt tanultuk, hogy az életben minden a valószínűségeken múlik. And there is a probability that everything can happen. És egyébként benne van a valószínűségben az, hogy bármi megtörténhet. There's a probability that there could be an earthquake today. Valószínű az, hogy ma egy földrengés lesz. But the probability is very low. De nagyon kicsi a valószínűsége. There's a probability that you could learn some good ideas today. Valószínűsége annak is van, hogy esetleg ma tanultok jót. That probability is very high. Nagyon nagy a valószínűsége. But the probabilities of success are determined by yourself. A siker valószínűségé mögött te állsz. And what I learned in this course is that you can shape probabilities. Akkor az egyetemen azt tanultam, hogy a valószínűségek alakíthatók. For example, let us say that you wanted to get a seat in the front row at this meeting. Mondjuk azt, hogy ma idejöve az első sorban szerettetek volna magatoknak egy széket szerezni. How could you increase the probabilities of getting a seat in the front row? Hogyan lehet növelni ennek a valószínűségét, hogy ott is ülsz? Get up a little earlier. Kicsit korábban kelsz. Leave for this place a little earlier. Hamarabb indulsz el. Get into the room before anyone else. Mindenki előtt bejössz a terembe. Get a seat in the front row. És leülsz az első sorban. This is not luck. Ez nem szerencsén múlik. This is not a miracle. Ez nem csoda. This is a matter of probabilities that you have controlled. Olyan valószínűségek sorozata, amelyek fölött neked van befolyásod. So if you learn more things, you increase the probabilities of learning the right thing at the right time. Minél többet tanulsz, annál nagyobb a valószínűsége annak, hogy jó időben, jó helyen, jó dolgot tanulsz meg. If you try more things or call on more people, you increase the probabilities of building your business faster. Több dolgot próbálsz ki, több embert hívsz föl, nagyobb a valószínűsége annak, hogy növekszik a munka. If you persist and you never give up, you dramatically increase the probabilities you will succeed. Ha kitartó vagy és soha nem adod föl, akkor drámai módon növekszik a valószínűsége annak, hogy sikeres lesz. In fact, if you talk to more people and never give up, you are guaranteed to be a big success. Soha nem feladva garantált a siker. And it is not a matter of luck, it's a matter of probability. És nem sikertől függ az egész, hanem a valószínűségektől. Whenever you work on a new skill, what happens to your ability in that area? Mit történik a képességeddel, akkor a képességeddel, amikor egy új képességet próbálsz megtanulni?
Well, the fact is, the more you practice a skill, the better you become. Metodik gyakorlás teszi a mestert, minél többet gyakorlod, annál jobb vagy. So if you try more things, you actually improve in that skill area. Ha több dolgot próbálsz ki, fejlődnek a képességek. You get better and better. Egyre jobb leszel. And you feel more and more positive and optimistic. Egyre pozitívabb, optimistább leszel. And you have more success. És egyre sikeresebb leszel. And the success motivates you to call and talk to more people. A siker által motiváltabb leszel, még több embert fölhívni, még több emberrel beszélni. And by the law of probabilities, you'll be more successful. És a valószínűség a törvény azt mondja, hogy sikeresebb is And you leszel. can get onto an upward spiral of life. És aztán egy felfelé tartó spirálba kerülsz. So we have 22 minutes left, and I want to give you some very important ideas in the next 22 minutes. Az óránkon 22 perc van még hátra, nagyon sok fontos dolgot szeretnék We've elmondani. studied the qualities of top people in this business. Megvizsgáltuk, hogy a legjobb emberek ebben az üzletágban milyen We tulajdonságokat find that the rendelkeznek. top people in Forever Living has 7 special qualities. A Forever Livingnél legjobbak 7 különleges tulajdonsággal rendelkeznek. And just like you can download a song into your iPhone or your iPad, Úgy, ahogy manapság le tudunk tölteni egy iPhone-ra, egy iPad-re egy dalt, you can download these qualities by practicing them. gyakorlat által ugyanúgy le lehet tölteni ezeket a képességeket. Quality number 1, the top people in this business are ambitious. Ambíciózusak, akik ebbe az üzletágban They dolgoznak. are hungry. Éhesek, They want to be successful. sikeresek akarnak lenni. And they're willing to pay any price to be successful. Hajlandók bármilyen árat megfizetni a sikerért. The top people in this business are committed to be the best. Elkötelezettek annak érdekében, hogy a legjobbak legyenek. They're going to be in the top 20% in this business. A tevékenység felső 20%-ában akarnak tartani. People in the top 20% in this business earn 16 times as much as the average of the bottom 80%. 116. A felső 20%-ban lévők 16-szor többet keresnek, mint a többiek. And everyone who is in the top 20% started in the bottom De 20%. mindenki, aki a felső 20-ban van, az alsó 20-ból indult. And top people think if that person can do it, I can do it. És a igazán kimagasló emberek arra gondolnak, ha neki sikerül, én is meg. If that person can be in the top 20%, I can be in the Ha ő top ott tud lenni a 20%. felső 20-ban, én is ott tudok. It's just a matter of climbing that ladder. Mászni kell a létrán. And the turning point in your life begins when you make a decision to be in the top Az 20%. életetekben a fordulópontot meg azt hozza, amikor döntötök arról, hogy én ott szeretnék lenni. When you make a decision to be excellent at what you do. Amikor döntöttök arról, hogy kiválóak akartok lenni abban, mit csináltok. And then from then on, just work on it every day. És onnantól kezdve napról napra csak dolgozni ezen. The second quality of top people is that they are courageous. A második tulajdonsága a bátorsága ezeknek az They embereknek. confront the fears that hold most people back. A legtöbb olyan félelemet leküzdik magukba, ami a legtöbb embert visszatart. Now, the two biggest fears that hold us back in this business are the fear of failure. Manapság a két legnagyobb félelem, ami visszatart bennünket ebben a tevékenységben, a kudarc. What if it doesn't work? Mi van, ha nem jön be? And I lose my time and I lose my money. Idő, pénzt, amit elveszítek. And the more you think about that, the bigger the fear grows. És minél többet gondolok rá, annál nagyobb a félelem. And fear of failure eventually leads to paralysis. A kudarctól való félelem idővel lebénít. You can't move. Mozdulatlanná válsz. You are so afraid of making a mistake that you do nothing. Annyira rettegsz már a hibázástól, hogy már semmit nem The teszel. second fear is even worse. A második félelem még durvább. It's the fear of rejection. Az elutasítástól való félelem. The fear of criticism or disapproval. A kritika, az elutasítás. It is the biggest obstacle to our success in this business. A legnagyobb akadálya a sikernek. It's the fear of hearing the word no. Félni attól, hogy azt mondják nem. The word no causes us tremendous emotional unhappiness. A nem hallatára hihetetlen érzelmi boldogtalanság szabad. When we're little children, our favorite word is yes. De azért kicsi gyerekként a kedvenc szavunk az igen volt. Can I have a cookie? Yes. Kérhetek egy sütit? Igen. Can I have some candy? Yes. Nyalókát? Igen. Can I have a new toy? Yes. Új játékot? Igen. Can I play with my friends? Yes. Játszhatok a barátaimmal? Igen. We love the word yes. Imádtuk az igent, nem? And we hate the word no. Gyűlöltük a nemet, mondtak. Can I have a cookie? No. Süti? Nem. Candy? No. Nyalóka? Nem. Stay up and watch television? No. Nézhetek tévét? Nem. We hate the word no. Gyűlöltük a nemet. Now we are adults. Most meg felnőttünk, We still love the word yes. még mindig imádjuk az igent, We're programmed.
And we hate the word no. És gyűlöljük a nemet. We don't even want to go near people who say no. Messziről elkerüljük azokat, akik nemet We mondnak. don't like people like that. Nem szeretjük az ilyen embereket. But they just happen to be potential distributors. Azonban potenciális disztribútorok. And so we avoid talking to them. Ezért beszélünk velük. And it's the number one reason why we do not fulfill our potential in this business. És ez az nem beszélünk velük, és ez az elsődleges oka azért, amiért nem érünk So I want you eredményt. to rewire your brain. Azt szeretném, hogyha újra drótoznátok az agyatokat. And I want you to take the plug from the no, and I want you to put it into the yes, and take the plug from the yes and put it into the no. Húzzuk ki a dugót a nemből, dugjuk be az igenből pedig dugjuk be a nembe. So from now on, you like the word no. Mostantól mától szeressük a nemet. You love the word no. Imádjuk a nemet. The word no makes you happy. A nem az az, amitől When boldoggá somebody válsz. says no, you become even more determined. Valaki nemet mond, még elhatározottabb And vagy. your job from now on is to go out and collect as many no's as possible. Mostantól a feladat menni és minél több nemet gyűjteni. Because you have to get a certain number of no's to get a yes. Mert kell jó néhány nem, hogy legyen egy igen. So get as many no's as you can, as fast as you can. Lehető legtöbb nemet szedjétek össze a lehető If leggyorsabban. someone says no, you say, thank you very much. Ha valaki azt mondja, hogy nem, köszönöm, Because you don't care. de nem érdekel. You just want to get past the no's to the yes. Túl akarok lépni rajtuk, hogy eljussak az igenemhez. Imagine I could wave a magic wand. Vegyük elő a varázspálcámat, Another magic wand. ez egy másik, And I could give you a guarantee. garanciát tudok vállalni. And the guarantee is that for every 10 people that you offer the forever living opportunity to, 9 will say no. Minden 10 ember, akinek ajánljátok az Forever Living lehetőségét, 9 nemet fog mondani. But the 10th will say yes and become a good distributor. De a 10. igent mond és disztribútorrá válik. This is a guarantee. És ez garantál. It comes from God. Isten garanciája. If you talk to 10 people, 9 will say no, 1 Garantálom, will hogy say 10 yes. emberből, ha beszélsz, egy igent mond. If you had this guarantee, what would you do differently? Mit csinálnátok másképp, ha tényleg lenne egy ilyen garancia? What would you do each day? Mit csinálnátok napról napra? You would talk to those first 9 people as fast as you could. A lehető leggyorsabban ledarálnátok az első 9-et, Get them out of the way. puff, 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 To get to the one who's waiting. hogy ott eljussak az az egyhez, aki rám vár. It's like a line of people. Get rid of the people in the line for the one 10th person in the line who wants to become a distributor. Kicsit olyan, hogy leszortírozni a sorban állókat, mert tudom, hogy az az egy akar velem. But here's what also happens. De azért ehhez, ami történik, You start to laugh. azért elkezdesz You nevetni. just don't care anymore. Egy idő múlva valamire nem érdekel. Someone says no, you don't care. Valaki nemet mond, nemet You mond. see how many no's you can collect each week. Nézzétek meg, hogy mennyi nemet szedtek össze egy héten. I promise you this. I promise. Ígérem. If you can get 10 no's each day for the next 30 days, Az elkövetkezendő 30 napban napi 10 nem, within 2 years you'll be rich. és 2 év múlva gazdagok lesznek. Amen. That's very simple. Ennyire egyszerű. Guaranteed. Garantált. Zseniális a faszi. Kurva, what a fucking. So remember the power of the word no. The word no will make you rich. A nem erejével lesznek gazdaggá. If you don't hear the word no, you're going to be poor. Ha nem halljátok azt, hogy nem, szegények maradtok. And the more you hear the word no, the less you will care. Minél többet fogjátok hallani, hogy nem, annál kevésbé fog érdekelni. And you will reach a point where you're not afraid of anything. És egy idő múlva semmitől sem fogtok When félni. somebody says no, you just laugh. Ha valaki nemet mond, mosolyogtok, nevettek. So this third key quality is that they are committed. A harmadik kulcs képesség az elkötelezettség. The most successful people in forever living are totally committed to 3 things. A legsikeresebb emberek a Foreverben elkötelezettek 3 dolog felé. First of all, they believe in the products. Hisznek a termékben, They use the products themselves. mert használják a terméket, They give them and sell them to their mother and their father. anyjuknak, apjuknak, bárkinek el tudják adni. It amazes me when I see people in other companies who don't use their own products. Lenyűgöző más cégeknél tapasztalom, hogy úgy értékesítenek, adnak el valamit, hogy nem is használják. But there's something about your belief in the product that sends a message silently
to your customer. A termékbe vetett hit az a féle üzenet, amit itt csendben sugárzunk az ügyfélnek. When you use the product yourself and you love this product, Ha te magad használod, ha szereted a terméket, bevállod, other people can feel it and will want to use the product as well. ezt mások érezni fogják, és ők is akarják majd használni. So they believe in the product, they believe in the company. Hisznek a termékben, hisznek a cégben. The top people in this business believe that this is the best company to be in. Az emberek a toppon, ebben a vállalkozásban hiszik azt, hogy ez a legjobb cég, And ahol the lenni third kell. quality is that they believe in their customers. Hisznek, harmadik tulajdonság, hisznek az ügyfélben. They believe in the goodness of these products for their customers. Hisznek abban, hogy ez a termék jót tesz az ügyfélnek. And there's one more belief they have, they believe in themselves. Hisznek még valamiben, valakiben, magukban hisznek. It's the most amazing thing. In 25 years of research into top people, they found a single quality. 25 évnyi kutatás ilyen top emberekben egyetlen egy tulajdonságot hozott ki. People who went through many years of difficulty before succeeding. Sok-sok év nehézsége árán jutottak el a sikerhez. The one quality they had is they always believed in themselves. Egyetlen egy dolog jellemző volt mindegyikükre. Mindig hittek magukban. They believed that if they kept on working, they would be successful. Hitték azt, ha dolgoznak kitartóan, sikeresek lesznek. And when you believe in the company and believe in the products, Ha hiszel a cégben, hiszel a termékben, and you believe in your customers and you believe in yourself, you go straight to the top. hiszel az ügyfélben, hiszel magadban, akkor a csúcsra vezet az utat. Now the fourth quality is that they are professional. A negyedik tulajdonság az, hogy professzionálisak. They don't see themselves as salespeople, they see themselves as advisors or consultants. Értékesítő helyett inkább tanácsadóként, konzultánsként gondolnak maguk. There's a concept that we call selling without selling. Ez az értékesítés valódi sales nélkül, értékesítés And it nélkül. revolves around what we call educational selling. Végsősorban az oktató, nevelő értékesítés. Educational selling is where you don't attempt to sell, you simply teach people how the forever living products can improve their life and their health. Nem eladjuk nekik a terméket, hanem elmondjuk nekik azt, hogy az adott termék hogyan tudja javítani az életüket. And you teach them with personal experiences and with the experiences of other people. Ezt tesszük saját tapasztalatunkból kiindulva, más emberek tapasztalataira építve. And you teach them by telling them how by using these products they can improve their health as well. Elmondjuk azt, hogy a termék alkalmazásával hogyan tudják javítani az életüket. So you sell without selling. Tehát gyakorlatilag valódi értékesítés nélkül, de mégis eladjuk. And you position yourself as an advisor and as a consultant, not as a salesperson. Egyféle bizalmasként, egyféle tanácsadóként vagyunk ott, és nem egy eladóként. If someone asks you what do you do for a living, Ha how do valaki you answer? megkérdezi, hogy miből élsz? You say, I help people enjoy terrific health and become financially independent. Hozzásegítem az embereket fantasztikus egészséghez, miközben pénzügyileg is függetlenné válni. You see, if you're describing your job accurately, it will cause another person to say, how do you do that? Ha pontosan leírod azt, hogy mivel foglalkozol, attól más is azt fogja kérdezni, és ezt hogyan lehet elérni? I help people enjoy wonderful health and become financially independent. Segítek embereknek csodálatos egészséget elérni, miközben függetlenné válnak anyagilag. How do you do that? Hogyan lehet ezt elérni? Well, if you have a few minutes, let me show you how it works. Van néhány percet, megmutatom neked, hogy Selling without selling is the key to the future of this business. eladás nélkül átadni, eladni. Now, the fifth characteristic, 1, 2, 3, 4, the fifth quality is that they are prepared. Az ötödik tulajdonság az, hogy mi felkészültek. One of the things that I have noticed about this function today is how beautifully prepared everything has been. Az egyik dolog, ami szembeötlő volt, ahogy idejöttem, az, hogy minden mennyire ott van a helyén. I have been talking to the organizers of this function now for several months. Jó néhány hónapja egyeztetek a mai nap szervezőivel. And they are amazing in how careful they are about every detail. Minden szempontból lenyűgözött a gondosságuk, az aprólékosságuk, minden részletre kiterjedő Is they check every detail and then they check it again. figyelmük. Minden részletet leellenőriznek, és aztán még egyszer. They make sure that everything works right to the exact minute. Hogy minden az utolsó pillanatig lebontva működjön. Now this is the mark of the professional. Ez a valódi profi. Professionals prepare and prepare and prepare over and over again. A profi szüntelenül előkészít mindent. They never leave anything to chance or to possibility. Soha semmit nem hagy a véletlenre.
I had a man come to my office, a very successful lawyer. Egyszer egy nagyon sikeres ügyvéd jött az irodámba. And he wanted me to testify in a case. Azt kérte egyébként, hogy tanúskodjak egy ügyében. And because he offered to pay me, I said yes. Hát mivel pénzért akart, hogy tanúskodjak, szívesen mondtam igen. And so we sat down and we discussed what my testimony would be. Leültünk és megvitattuk, hogy mit fogok elmondani a tanúvallomásomban. And then he said, I would like to leave you with a box full of information on this case. És akkor azt mondta, hogy szeretnék itt hagyni, mikor ment el, egy doboznyi az egy üggyel kapcsolatos iratot. The amount of money involved here was $430 million. A per tárgya 430 millió dollár volt. The federal government was suing this company for $430 million. A szövetségi kormányzat 430 millió dollárra perelte be ezt a céget. And it was not a good suit, but the federal government has tremendous power. Hát nem voltak jók az esélyei, gondoljunk bele a szövetségi kormányzat erejében. And so the president of the company had hired this man to try to save him from this lawsuit. Cég elnöke fölbérelte ezt a jogászt, hogy mentse, ami menthető. So he gave me a big box. He said, here's some of the information on this case. I would ask that you read through it before you testify, so you know what other people have said. Kaptam egy doboznyi iratot, és azt kérte a jogász, olvassa már el, legyen szíves, mielőtt tanúsvallomást tenne, hogy mások mit mondtak. And he said, I don't expect you to read it all, he said, because there's too much material. Mondtam, hogy mondta nekem, nem várom, hogy minden betűt elolvasom, túl sok. And I said to him, I will read it all, because I believe in over-preparing. Mondtam neki, hogy minden betűt el fogok olvasni, mert én a túlkészülés híve vagyok. But I still remember he smiled, he said, Brian, I do not believe there is such a word as over-preparing. Rám nézett vigyorogva a jogász, és azt mondta, Brian, ezt a szót, ezt most találtad ki, ilyen nincs. I don't think it's possible to over-prepare for something as important as this. Szerintem, ha valami ennyire fontos, akkor nem lehet eléggé felkészülni rá. And I still remember him because he was such a professional. És azt mondta, hogy nem hihetetlen. So he left me with the box, and he went back to his offices in another city. Ott vagy a dobozzal, ő meg visszautazott egy másik városba az irodájába. And then he went to the federal government and he said, this is what Brian Tracy will say on the stand. És aztán a szövetségi kormányzatnak elmondta, tájékoztatta őket, hogy Brian Tracy a következőről fog tanúvallomást tenni majd. All the documents. Itt vannak a And dokumentumok. the federal government closed the case and let him go. A kormányzat felmentette a áldottat. He saved his client $430 million. 430 millió dollárt keresett. I learned later he's one of the highest paid lawyers in the United States. Később megtudtam, hogy az egyik legjobban fizetett amerikai jogász. He earns a minimum of $1,000 an hour as a base, plus a share of the amount that he saves or gains his client. Induló órabér $1000 óránként, plusz részesedés a perértékből. And I pass that on to you because that's always been my experience. Azért mondtam ezt el, mert ez mindig is tapasztalatunk volt, The best people over-prepare. hogy a jók mindig túlkészülnek. And as a result, they have a tremendous advantage over people who don't prepare at all. Ezért hihetetlen előnyük van azokkal szemben, akik nem. The bottom 80% of people don't prepare. A 80% nem készül. Top 10% prepare all the A time. felső 10 túl készül. Every meeting, every detail, every presentation. Minden találkozó, minden részlet, minden prezentáció. Now the sixth quality of top people is that they are continuous learners. A hatodik tulajdonsága a top embereknek a folyamatos tanulás. They're ambitious to be successful and they're hungry to learn new things. Ambíció sikerre, éhség az új megtanulására. I've spoken to some of the people in this group in the last day, last 24 hours. Az elmúlt 24 órában néhányotokkal beszéltem már 4 szem közt. And what a couple of people said is I cannot stop learning. És néhányotoktól azt hallottam, hogy nem tudom abba hagyni a tanulást. I can't go anywhere without something to read or to learn from. Egész egyszerűen mindenhova ahova megyek, tanulnom kell, olvasnom. So there's 4 ways to learn a lot. Sokat tanulni 4 féleképpen lehet. Number 1 is to read every day in your field. Természetesen az, hogy sokat olvasni. Read 30 to 60 minutes each day on how to become better in this business. Havi 30-60 percet arra fordítani, hogy hogyan lehetek sikeresebbek ebbe a tevékenységbe. They say reading is to the mind as exercise is to the body. Az olvasás az elmének olyan, mint a testmozgás a testnek. Because the more you read, the brighter your mind is. Minél többet olvasol, annál fényesebb lesz az elme. When you learn new things, it actually releases endorphins in your brain. Új dolgok tanulása ugyanúgy endorfinokat szabadít fel. And those endorphins make you happy. És az a boldogság hormon. So if you start every morning reading something healthy for your mind,
You'll be happy all day long. Tehát ha minden reggel mondjuk egészséges szellemi táplálékot veszel magadhoz, akkor boldog leszel aznap. Second of all, top people listen to audio programs when they move around. Másodszor a top emberek hangprogramokat hallgatnak, miközben mozgásban Don't vannak. listen to the music on the radio, they don't listen to news. Nem a rádiót hallgatják, nem a zenét hallgatják, nem a hírrádiót hallgatják. Turn traveling time into learning time. A munkába járás ideje legyen a tanulás ideje. The third area is that they attend seminars and workshops. Harmadik dolog, szemináriumokra, workshopokra járnak. The most successful people in every society take more time to go to seminars and workshops than anyone else. Minden társadalomban a legsikeresebbek töltenek a legtöbb időt szemináriumokon, előadásokon, And workshopokon. each new information enables you to move up the ladder Mert faster. minden információ morzsa előrébb viszi őket azon a sikerlétrán. One idea can change your life. És tudjuk, egy gondolattól megváltoztat az életet. And the fourth thing about learning is ask other successful people for advice. A tanulás másik, negyedik pontja, sikeres emberektől tanácsot There's kérsz. enough knowledge and experience in this room to double and triple everyone's income. Ebben a teremben most elég tudást tapasztalat van, hogy mindenkinek a bevétele kétszer-háromszorosára nőjön. But it's of no value unless you go and ask for people to share their best ideas. Semmit nem ér, ha nem kéritek a másikat, hogy ossza meg veletek. Here's a good question for you for the rest of the conference. A 2 nap hátralévő részére egy jó kis kérdés. If I was going to ask you, what is your one secret for success in this business, what would be your answer? Ebbe a tevékenységbe, kérdésem, ebbe a tevékenységben mi az egyetlen egy, ha egyet kell megmondani, siker kulcsa? Everyone has one Mert idea. mindenkinek van egy gondolata, ami szerinte az a So kulcsa. if I were to ask you, what would be your one idea, what would you answer me? Mi lenne az az egy gondolat szerintetek? Now, for the rest of the time that we're together at the breaks, Addig, ameddig együtt vagyunk, turn to the person next to you and say, what is your one idea? szünetekben, esetleg kérdezzétek meg a másikat, mi ez az egy gondolat? And tell them what you think is the key to success in this business and ask them for their idea. Cserébe mondjátok el, hogy szerintetek mi a siker kulcsa ebben a tevékenységben. Each time you meet a new person in the bathroom or eating, say, what's your idea? Ha bárkivel összefuttok, akár a mosdóban, ebéd közben, kérdezzétek meg. Írjátok le. And somebody you talk to may give you an idea that will make you rich. Mert lehet, hogy ma fog valaki valami olyat mondani, amitől sikeresek lesznek. Now the seventh quality is this, and then I'll let you go. A 7. tulajdonság, és mindjárt kicsöngetnek, Top people in this business are self-responsible. a top emberek ebben az tevékenységben They felelősségteljesek. say, I am responsible. Saját maguk vállalják a felelősséget. They don't make excuses. Nem ismernek kifogást. They don't blame other people. Nem vádolnak másokat. They don't criticize or complain. Nem kárhoztatnak, nem panaszkodnak, nem kritizálnak. If they're not happy, they just take action. Ha nem boldogok, ha boldogtalanok, lépnek, cselekednek. And the more responsibility you accept, the higher is your self-esteem. Minél nagyobb felelősséget vállalsz magadra, annál nagyobb lesz az önbecsülésed. The more responsibility you accept, the more powerful you feel. Annál erősebbnek fogod magad érezni. The more optimistic you become, Annál optimistább leszel, the higher is your self-confidence. és annál nagyobb lesz az önbizalmad. So whenever anything goes wrong, you say, wait a minute, I'm responsible. Ha valami félrecsúszik, akkor azt mondjad, én vagyok a felelős. I am in charge of my own life. Saját magam életet én. If I'm not happy with my income, I'm responsible for increasing my income. Ha nem tetszik a keresetem, én felelek azért, hogy többet keressek. And there's a direct relationship between how much responsibility you accept and how positive you feel. Közvetlen összefüggés van a között, hogy mennyi felelősséget vállalsz, és mennyire pozitívnak érzed So just magad. say, I am responsible. Felelős vagyok. Felelős vagy. No, say it. Say, I am responsible. Felelős vagyok. I like myself. Szeretem magam. I'm the best. Én vagyok a legjobb. I love my work. Szeretem a munkám. Let me leave you with this one thought. Még egy gondolat. This is the best company for you to be involved with in the world today. It's got the best products for you to use and to sell. It's got the best business opportunity and the best leadership and the best people, and now is the best time. Thank you very much. A legjobb hely, a legjobb cég, a legjobb vezetők, a legjobb lehetőség, és a legjobb időben vagytok a cégnél. Köszönöm!